Üdv srácok, mindenkit üdvözlök, szevasztok, újra itt. Most folytatjuk akkor a Hogwartsot. Remélhetőleg gyorsan fogunk haladni most már. Meglévő mellék küldik, illetve a fő küldikkel fogunk szerintem nagyon foglalkozni. Haladjunk szépen a sóriába, azon leszek. Egy-két dolgot elindítok. Azt mondja, igen. Igen. Remélem tetszett egyébként a vlog, ha minden igaz, akkor majd lesz végigjátszás belőle. Aztán majd meglátjuk, hogy alakulnak itt a dolgok. Gyorsan lesz belőle. Hogy elindítjuk a gamét. Na most kíváncsi leszek, hogy most átraktam SSD-re, hogy lesz -e lag. Biztos lesz valamennyi, csak remélem, hogy nem sok. Elvileg gyorsabbnak kell lennie. Szevasz! Szevasz, kis Jedi tücsök! Hát mi a helyzet, kicsi szöcske? Pihengetsz? Pihengetsz?
Szevasz Grabó, hello hello. Üdv mindenkinek, srácok. Rákészülsz a Fortikára, mi? Tom? Kár, hogy nincs itt a Justus, mert esküszöm, még ő még rávenne bazznek, hogy menjünk. Lenne aztán sírás, rívás. Kis pihenőcske? Na, helyes, helyes. Nézzük, képecske, ó, szuper. Na most kíváncsi vagyok, hogy hogy fog szerepelni SSD-n a játék. Nagyon kíváncsi vagyok. Ja. Felőled? Jó van, jó van. Ami késik nem múlik, várjál, csak hozzon össze egy izébe. A kurva életben, de gyorsan betöltött. Ja, elvileg. Hát azért... Ja. Gyorsan betöltött. Szevasz Eleven, hello, hello. Csabrakadabra, a botot a te lyukadba. Én is azt kívánom. Ja. Nézzük akkor mi a szitu. Ebből még kell, még nekem azt hiszem 2 darab szobrocska, az még nincs meg. És megyünk tovább, beszélgetünk itt a népekkel. Azt mondja, hogy... Ja, az meg ott van a világ vége túrós csúszán túl 2-vel, akkor még oda nem megyek. Akkor még ezt itt elintézem, ezt a blackmail-es dolgot. Mi a helyzet Eleven? Milyen volt a lányos DMZ? Haló? Kijátszottad magad? Mondjuk ide. Prici proci. What are you up to now? Nézd meg, hogy pumpálnak neked a virágok. Tom, nézd oda. Itt pumpálóznak neked. Egy valahogy megnézek. Jó, be van állítva minden. Jó. Oké. Na. Elő a seprűt, az irány során surány. These rocks have seen better days. Are you ready to put an end to Harlow? Ready vagyok. Én mindenre ready vagyok. Beszélgessünk akkor. I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a plan. We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus Filbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest that you speak with each of them while I head to the Hogshead. I saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hogshead, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. Very well. I'll speak with them. See what I can learn. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have spoken with them. Oh. Hopefully by the time you return, I will be a bit more freely. Aha, megfenyegették. Ezeket a személyeket, ez a... két csúnya bácsi. Mindjárt akkor megbeszéljük velük, hogy mi a tök van. Hát amúgy stabilabbnak tűnik a tudsz. SSD-n. Nem akarom elkiabálni.
Mrs. Rabe should be... Oh, Isco, what have I done? Na, beszélgessünk akkor. Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my I'm a security guard at Gringotts, and my husband is a curse breaker for them. Oh. Harlow approached me about helping him extort my colleagues Gringottsban ez into a giving him csaj, treasures from the vaults. And biztonsági you őr. declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up, until I came home one night and found my husband gone, and a note affixed to my door with a knife. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs, and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. Aha, konkrétan csak az ajtó hagytak egy üzenetet fel rögzítve egy késsel, hogy jó lenne, ha fizetnék kis csaj, mert lesz bal lesz férjednek kb. Jó van. Mi az a varázslat, amivel pénzt varázsolsz? A bölcsek kövére gondolsz? Az elvileg az aranyat is tud készíteni. Arra gondolsz éppen eleven. Have you helped Harlow since your husband was taken? No, I'm worried sick about Isco, but he'd never want me to compromise my integrity. I also know that he's extremely clever. That said... Are you sure the note means that your husband was kidnapped? What else could it possibly mean? Besides, I came home to find that someone had trampled the daisies in our garden. It may sound silly, but those were Isco's pride and joy. Miért a férjedet vitte el és nem téged? Why wouldn't Harlow extort your husband? Isco's job is even more removed from the vaults than mine. He travels the world for the bank. He could do nothing for Harlow. I'm the one in the bank on a daily basis, which evidently makes me an enticing target for blackmail. Ja, hogy jobban hozzáfér a banki dolgokhoz, mint a férje, mert ő utazik a világ körül. És őt jobban meg lehet zsarolni. Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. Very well. Here's the note I was... De a bölcsek kövével nem csak aranyat tudsz készíteni, elvileg a halhatatlanságot is megkaphatod. Legalábbis a Potter univerzumban. Jó. Some evidence worth hanging on to. Gyerekek, én azt hiszem észre, hogy SSD jobban. Nyilván jobban. Now to find Mr. Bickle's other two friends. Az a game. Érzem is egyébként, hogy stabilabbnak tűnik. Még stream mellett is. Úgyhogy szerintem lehet maradok ezen a vonalon. Sőt, lehet, hogy el fog gondolkozni, hogy veszek még egy terás SSD-t is, bazd meg. Van egy olyan sordagyanom, hogy azt is muszáj leszek. Otto Dibble works at Gladrags. I should check there. Please tell me you didn't take it. Perhaps it's been here all along. Mr. Dibble, may I speak with you? It's about Theophilus Harlow. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I would like to help. I spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? All right. But we must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. But even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note, when you-know-who came into the shop. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been, well,
secretly engaged these past 6 months. We haven't told Mr. Hill yet. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. What did he ask you to do? It all happened so quickly. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and he said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it up for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rosie. Aha. Konkrétan könyvelő, és ha jó könyvel, meg minden, akkor nem esik bántódásra annak a kis csajnak, akit annyira szeret. Benne van a pakliba. Jaj, tudom, Dre, tudom, csak most ugye zseton. Minden a zsetonon múlik. Could you give me a bit more detail about the note that might help me to identify it should I come across it? It's on Rosie's special pink stationery. It has her monogram at the top, RH. That's how Mr. Hill would know it was real. Thank you for telling me. I'm gathering evidence. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but be careful. He's an awful man and incredibly dangerous. As for Rosie's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Understood. Now hurry off before Mr. Hill returns. Where was I? We're on the right track. Now to find the last of Mr. Bickle's friends. Most kinéztem egyet egyébként, de az is már 37 vagy 38 ezer forint. Egy Samsung 1 terrásot. Agabus Filbert must be around here somewhere. Úgyhogy, já. Hello there. Nem külsőset nem is akartam venni erre, mert... Nem. Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. Tragic, what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. If you had spoken out against him as Mr. Bickle asked, perhaps Harlow would be locked away by now. Perhaps. But... before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she had just completed a small book. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of... I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away. I was shaken to my core. Still am, to be honest. I imagine you fear Harlow De, van, retaliating Tom, again. de. But do you mind if I share this information with Officer Singer? Harlow does not like Nincs people igazad, Tom, talking, már hogyha felmész as you a already know. apa webáruház, azt I've pont spoken tegnap with Mr. néztem meg, Bickle's friends. árulnak külső Now to find SSD. Matty. Az, hogy egy dolog, hogy annak van-e értelme, vagy nincs értelme, de árulnak. De mindenféleképpen izét akarok venni. Sima belső SSD. De van olyan, hogy külső SSD. Ó, nem mehetek izébe. Nem, csak itt a shaderezés miatt konkrétan ebben a játékban olyannyira leesett állandóan folyamatos az FPS, amit láttam. Így. Mondták is, hogy miért nem SSD játszom. Mondom, tudjátok, mi fölrakom SSD-re milyen, mondom, megnézem, hogy akkor hogy szuper áll. Nagyon fluid, meg stream mellett is. Ahhoz, jó, mondjuk nem ahhoz képest, hogy be van állítva a vészig, nem adja a fix. Perhaps I'll find her there. A fix izét, FPS számot, amit ugye elvárnék, de érzem, hogy azért nem akad, nem röccen.
Ugye, hogy tölti be a textúrákat a game, hogy ahogy megyek előre. Ó, bazd meg, merre megyek. Úgyhogy annyi a fasza. Néztem is egyébként egy SSD-t. Úgyhogy... jó. Tényleg amúgy mit szólsz ahhoz, amit mondtam neked? Tom, tőled meg akartam kérdezni. Most néztem egyébként, úgy néz ki, hogyha minden igaz, a 4060 Ti ilyen 210-220 ezer forint körül lesz majd árusítva, állítólag, becslések He must be szerint. around here somewhere. Na mondom, téged azért megkérdezlek, mondom, hogy mit szólsz hozzá. That he's wand. She can cast without it. She wanted me to find this. Csúcsuka. She's in trouble. Revelio will show me where she was taken. Ott van Riverion, bazd meg. Revelio. Hát itt már beléptem, már beröccent. Haha. Itt azért már érezted. Nosy little students get what's coming to them. De itt a GPU miatt van, most ez konkrétan. Enter the cellar. Egy körbe kéne mennem és ott kint. Ó, hogy az zancsom meg téged. Footprints led to this room. Hát én most azon Must be gondolkodtam, most another way megnéztem forward. egyébként az épp perifériáit, a 4060 Ti-nak. Jónak jó árba, meg hogyha nincs más, akkor az lesz, de annyira még nem győzött meg, hogy az nagyon... Tehát én szerintem egy 40-70-nel jobban járnék, én azt mondom, de azt még meg kell várni, hogy mennyibe kerül. Na. Várjátok csak. Ezt lehet, hogy nem is tolni kéne, hanem hogy... Na várj, ez csak. Ja, mind a kettőt lehet, ki kell tolni? Mert szerintem annyira mértékben nem lesz drága egy 4070 a 4060 Ti-hoz képest, én azt mondom. The hidden door. És így nyílt ki. Hattie must have been taken this way. I need to Mi a find her helyzet, quickly. Misi? Mi a helyzet? Van opcionális, azt mondja, find the Agabus Filbert's book poems. And I'll make you pay through the nose. Na várjatok, csak itt már lehet, hogy bujkálni kell. Át kell térnem lassan nekem is az SSD-kre, mert akár mennyire is úgymond, még jó a HDD, de tárolásra az biztos jó, de már játékok futtatására, hogy ez a kis lassabb. Jó van. Bár engem annyira nem izgat a reloading time-ja. De hát... egy ilyen játéknál muszáj vagyok SSD-re. Revelio. Remind yourself you do before I take it into my head to do something that will give you a real look of pain. Hát itt vagytok, vagy ketten látom. I ain't allowed back in Glad Rags on account of my light fingers. Eszel egy jót és kajakóba? Na. Mit eszel? Mit eszel, Misi? Nem láttál te se? Everyone in Upper Hogsfield shudders when they see me coming, and rightfully so. Itt van egy boss. Egy mini boss. I don't want to work with you. Azok annyian vannak itt, hogy... Not ever. Rookwood's gone mad. Lower Hogsfield needs some stocks after hours. Oh, you're wasting your time. I know, I'm not hearing things. Az észre fog venni, bazd meg. Szám? De. Revelio.
Ez meg fölvett. Te se tudod még, az a legjobb egyébként. Petrificus totalus. De várjál, most a nő az ide jött? Ja, hogy ez a... Ó, baszd meg. An aversion to... Show yourself! Ó, baszd meg. Book of poems that was taken from Agatha's story. Várjál már! Thrilled to have this back. Ezt benyaltam. Nem baj. Véletlenül azt a gombot nyomtam. Szevasz, Geri! Szevasz. Amúgy pika gyorsan betölti, azt meg kell hagyni. Hattie must have been taken this way. I need to find her quickly. I'd better be sure I'm not seen. Revelio. I reckon it's not gonna work. Using that girl as bait. No one's coming for her. Only a Hogwarts student would be arrogant enough to come in here alone. I've heard Centaur's quieter than you. Confringo! Of inspiration. Seems you're alone. Your friends aren't too upset. Ó, de imádlak, hogy nem tudtál hátra menni. Imádom. Haha. Vannak. Hattie must have been taken this way. I need to find her quickly. Hát itt konkrétan így is értelme nagyon itt bujkálgat. Annyian vannak, hogy... I'd better be sure I'm not seen. Aha, és mondd meg nekem, hogy ha ész... bevétlenül akarsz menni, akkor... Hogy gondolod? It's not gonna work. It might. Using that girl as bait. We ought to just kill her. Expulso! Who wants them alive? Potato! Enough to come in here alone. Revelio! Thought you could hide from me, did you? Expulso! Incendio! Expulso! Figyelj már! Expulso! It's mine! Descendo! Incendio! Better than that. You've got a lamb! Coward! Body fairly! Expulso! Confringo! From above! This has become expulso! Reductor! Fringo! You haven't got breath. Might wanna look up. Reductor! Arresto momentum. What are your thoughts on electricity? Várjál, már nem látok semmit. What's that? Revelio. It's how I see. Confringo! Revelio. Még van fönt egy boss. Confringo! Now to finish the job. Expulso!
Expulso! Expulso! Revelio. Confringo. Quite conductive, aren't we? Glacius. Expulso! Ez 36-os. Azért. Confringo. Azért rakott meg. De nem már! Ja jó, nem haltam meg. Azt hittem már meghaltam. Te személy. És majd nyugodj már meg, jó? Azt hittem beakadtam oda. De nem. Jó van, nem szóltam. Nem szóltam. Megraktam én. A fene vigye el őket. Glacius. Incendio. Vissza kell szoktam a hullókról erre, gyerekek. Annyira más az irányítása, hogy hú. Ez komoly. Nyomtam az embert, mint polant. De ugye az a deflekta izébe hullog. I'd rob my own father if there were galleons in it. Revelio. Not my mother, mind. Itt még van csicska. Confringo. Confringo. Glacius. I hear you! Whoever you are! Patty must be here somewhere. Öcs! Csíra kapta. I'll have taken your life before you even realize it's coming. Expulso! Potato! Incendio! Expulso! Expulso! Death from above! That's the best you can do, isn't it? Real quick, hey, that's mine! Leviosa. Confringo. Na jó. Ezt megölöm izével. Ez már... És nem halt meg. Expulso! Had enough yet? Ákulta meg a macska téged. Incendio! Na, maradjál hordó. Az idők végezetéig. Ja. Ja, de várj, nem vettem fel a levelet, vagy miért tök mi? Ja. Ja, hogy te izé vagy. That's more like it. I'm just warming up. Pedig azt hinni az ember, hogy Made a elég great lesz. mistake. Expelliarmus. Don't do that. Confringo. Ja. És már nyugodj meg. saw that. Revelio. Ja. Book of poems that was taken from Ez Agabus volt a vers, amit He'll be thrilled to have this back. írt. Ott hátul vannak még gyűjtető dolgok. Money. Revelio. Rebellió. Mi a helyzet, srácok? Meséljetek valamit! Tom bácsi végre haladt tovább a Jedi Fallen Orderbe. El se akartam hinni, gyerekek. El se akart... ott van lenti láda. El se akartam hinni. Bár én Dréjjel jól szórakoztam. Revelio. Ezt azért meg kell, hogy... Lumos. Na. Köszönöm. Lumos. Money van itt. Ennyi van? Revelio. Lumos. Money volt itt a szavasz.
Nem sok. Ott is van még egy... Ez... Hogy erre is tudtam volna menni? Haló. Pam param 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 patik. Patkányok. Itt is van egy láda. Ó, mondjuk HP pot, ez jó jön mindig. Revelio. Ha, ott van még két láda. Lumos. Ó, megvan a levél is. Otto Dibble's love letter from Rosie. He wanted me to destroy this if I found it. Oké. Megvan a két opcionális cucc, amiért jött. Beszélgettünk a két NPC-vel, mehetünk tovább. You found us! I knew you would realize I had left my wand for you. Speak to Mr. Rabe. He will tell you what you need to do. Ja, ott a kis csaj. I need your help. Mr. Rabe? Daisy told me you'd been abducted. You spoke with my wife. How is she? Worried about you. Are you alright? I am alright. Thank you for coming. These locks are cursed, and there's an anti-apparition jinx on the cells. Aha, tehát meg vannak Even Matthew's átkozva az skill with árok. wandless magic cannot free us. I need you to find my wand. Use mine. We'll find yours together once you're out of there. I need my wand for this. Using one with which I have no connection may not work as well or as quickly. Kell and neki I a cannot risk pálca, ő detection. kinyissa. I shall do my best. Any idea where it might be? It's nearby. I can sense it. Érzi I'll find it. a pálcájának a helyét. Your friend azt mondja. Natty was not able to summon my wand. It Revelio. must be blocked by something. Valami blokkolja, hogy beazonosíts, hogy hol van. Hát egyem az uzádat, ha akkor legalább megmondd rá, hogy berkeressem. Mr. Abe's wand could be in there. Lehet, hogy ebbe van? My wand is somewhere in this room. I can tell. Alahomóra! Mr. Abe's wand. És meg is van. He'll be glad to have this back. Szavasz! Itt van. Mr. Abe, I found your wand. Well done. Parancsolja. Akkor nyisd ki magadnak a ajtót. Jaj, hogy én ezt nem tudtam volna megcsinálni, hagyjuk már! Ki is robbantottam volna neked, fiam. Na hát mindegy. You ought to be more cautious. That spell can do quite a lot of damage. I've seen it many times. Na, legalább valamire hasznos volt-e. Thank you, Mr. Isco. My pleasure. Mr. Thanks you, my friend. We owe our lives to your bravery. I may be too weak to disapparate with you both, but I can try. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. Ja. Very well. But be careful. Én vigyázok. Thank you, my young friends. Be prepared for a fight. De örülök, hogy te These hopponálsz, Ashwinders bazzag, és must csak pay. eltűnsz. Find a way out of Ashwinder's hideout. Akkor menjünk visszafele. Van egy ötös lottom, hogy jönni fognak még itt csúnya varázslók. Visszafele. Ugye? Vagy nem? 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 Igen? Nem? Na? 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 Valami money. És nem! Let's find Officer Singer and put an end to Harlow once and for... Ó, pedig azt hittem. Grabo, hogy haladsz a játékba? Mesélje. Mesélj. Natsai Onai. I should have known. And you, the troll dispatcher. Oh, thank goodness the two of you are safe. Nagyon szívesen. Isco Rabe told me a couple of students had rescued him. Should have known it was you. Is Mr. Abe all right? Miss Onai, your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men.
Actually, Officer Singer, Natty and I learned of several Hogsmeade residents who've had their lives threatened by the... In addition to abducting Mr. Rabe to blackmail his wife and Natty, Rookwood and Harlow have also extorted Agabus Filbert and... I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Yes, officer. Well, it's certainly a good start. Jó van, ráhagyjuk ezt majd a You may hatóságokra. wish to speak with your mother about this before I do. My mother will not like this. Thank you again for rescuing me. We shall speak soon. Nagyon szívesen. I think I know how and where to approach the centaurs about protecting the Snidgets. Meet me in the Forbidden Forest. Ó, de jó, mehetünk a tiltott rengetegbe. Megtalálta ezt a holtatják fogva ezt a Snidgetet. Most nem tudom, ez a Snidget az a izére gondol, a aranycikeszre. Ide kell mennünk, ugye? Jó, hát akkor megyünk ide. Ide gyorsabb megközelíteni. Revelio. Okay. I can do this. I can do this. They will want to help. Na, legalább a Is Kente this urak where we're segítenek meeting the nekünk, az már jó. centaurs? Well, they don't exactly know we're coming, so it's less of a meeting and more of a surprise, I suppose. Once we tell them about the Snidgets, they'll understand why we came and they'll want to help. I hope you're right. Perhaps they'll be able to tell that we're sincere. There's something about... Kentos are known for being wise. I suppose they Még are known éberek for legyenek. having an air of omniscience. That's exactly the right word. What is it? Speaking of secrets, I do want to tell you why Victor Rookwood's after me. He's working with Ranrock, and Ranrock's after something I found at Gringotts. Fig had a portkey that led us there after the Ugye most dragon attack. elmondjuk, hogy miért It's a bit of a üldöznek long story, minket. and Fig asked that I not speak of it yet. Goodness. Well, that certainly helps explain a bit about what we saw back at Horntail Hall. We'll simply be honest with them about what we're trying to do. They'll have to help us. What? Yes, of course. Na, most már csak meg kell várnunk a Kente urakat. Ja. Aha, most a kártya dolgozik halálra. Azért ilyen. What do you think you're doing here, humans? Please! We were hoping to speak with you. Ah! I suppose you'd like a tale for your friends of the time you spoke to a centaur, and it spoke back. No, never. We're here because we need your help. Enough! You made a grave error in judgment in coming here, little witch. Leave them be, Alec. We do not harm the young. It is not our way. You forget your place, old fool. I'm the leader of this herd, and while you cling to our way, their kind continue to slaughter beasts like us without a care! From what I can see, they have slaughtered no one. They will leave here unharmed. Mark my words, Doran. If I ever see them again, it will be all 3 of your heads.
Na. Foolish children. Do you know what happens to wizards who wander here? Now, follow me before Golden Snidgets are still alive, and the poachers are after them. They know that the key to finding them lies in the moonlight, but they don't know what that means, yet. Please, help us find the Snidgets before the poachers do. Could it be? In the south, there is a cave within which lies what the poachers seek. A moonstone. Retrieve it and place it in the henge in the forest. I, on the other hand, must go speak with the herd. Find me after you have done this. Na, úgy tűnik hisz nekünk. Meg segíteni akar. Csak szerezzünk meg egy holdkövet egy barlangból. I don't understand. So the moonlight mentioned in the journal doesn't refer to actual moonlight. What do moonstones have to do with Snidgets? And why was he so certain about... I don't know, but I am inclined to believe him, what with his being a centaur and all. I am too. It is a shame how quickly he left. What was his name? Doran. That's what the leader of the herd called him. Well, if Doran knows something we don't, I'd rather act now and ask questions later. I can head to the library and start looking into the cave he mentioned. Ó, szóval elmegy a könyvtárba, megnézi, hol van ez a barlang, hol van. Ez remek. Oké, és akkor most elvileg akkor még amíg nézegeti meg az infót a kis csaj, addig mehetünk más küldére, ugye? Ez van a világ végén túl 2. Hát akkor csináljuk meg a fő küldit. Ami... Szerintem ez már... Aha... Ez már Oxfordban lesz. Itt. Ja, Map Chamberben van. Akkor megyünk a Secret Roomba. Így. Aztán majd a szükségszobájába, hogy be kell mennem, mert kéne csinálni egy-két potit, meg van nálunk egy-két gír, amit még azonosítani kell. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. Oh. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. Oh. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. We'll find some way to get... Okay. Következő próbához vezető út a igazgató irodáján keresztül vezet. Aha. Jó. Revelio. Kérdés az, hogy most merre van? Mert én még ott nem voltam. Ugye elve még a szükségszobájába. Megcsináljuk a kötelezőket, és gyorsan megyünk tovább. Perhaps Professor Fig will know what to do. Csak egy potit. Na, van kesztyünk és van szemüvegünk, ami jó.
Megnézzük, hogy mennyire. Cuclis. Aha, azt mondja, egy 90-es, ez meg 94-es. Aha. Szeretjük a jó kinéző kesztyüket, úgyhogy ezért át... tesszük, illetve ez a sárat. Hát azok nem jobb egyik se. Köpeny se. Nem az igazi. Aha. Szóval lecserélem. Úgyhogy hogy néz? Milyen baron néznek ki így, nem? Srácok. Őszintén. Ezzel a maszkkal nagyon veszettő néznek ki. Vannak még itt érdekes kis maszkok, de... Még ezt mondom, ez tényleg jól néz ki így ez a... nem is tudom, Legendary Mask. Ja, ez melyik questekből kaptam meg ezt? Aha. Jó. Van egy talentpontunk. Bombardia Mastery, az sem lenne rossz. Jó, hogy ez explozív izére, aha. Mik vannak? Tentakula, nem érdekel. Focus Potion se. The range and damage of the potion effect are greatly increased. Ja, ez a Thunder Brew-nak a izéje. Aha. Headache. Fertilizer. Imperio! A spelt azt kimaxoljuk szerintem. Na. Még nincs kész. Szégyen gyalázva. Csinálunk még egy. Jó. Most menjünk. Speak, Professor Fig is in his office. Okay. Polyjuice. Aha, ezzel a potionnel fogunk majd bejutni akkor az igazgató irodájába. Ha jó, ez lenne a 100 fülé főzet? Ugye meglátjuk. Erre kíváncsi vagyok. Hogy tényleg az... Igyak? Köszi. De nem vagyok szomjas, Geri. Az előbb ittam meg egy jókora adag teát. De kösz. Vagy későbbre felhasználom, ha nem gond. De szerintem ez a Polyjuice, ez a 100 fülé főzött lesz, van egy olyan sejtése. You are the talk of the school since you saved Mr. Rib and I from the Ashwinders. We have come so far.
Takaró, We should itt discuss van the egy... next steps in our plan to stop Harlow. Tudod, keresem ezt a hülye szobrot? Na várjatok. Nem baj? Jó. Várjatok. Azt meg kell szerezni ezt a... Mine now, demiguys. Demiguisomat. Akkor lehet, hogy a üzébe lesz a utolsó demiguisa. Az igazgató szobájában? Az nagyon jó lenne. Ma akkor meg lenne a 3-as szintű elohomórám. Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well, you'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait. Doesn't polyjuice potion require a bit of the person you want to change into? Igen, akkor az a 100 fülé főzet, take igen. ages to brew. It does. So how do you already have polyjuice potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. Meg kell a jelszó, amit az ottani vízköpő őriz. Oh. Na takarodj! Na takarodj! How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. Oh, baszki. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. De durva most. Én vagyok az igazgató. Na! Úgy szórakozzatok! Arra vagyok kíváncsi, azután tudok-e craftolni majd ilyen 100 fülé főzetet, vagy csak ez az egyetlen egy alkalom, hogy ez van. Do you have a moment, Professor? Na bazd meg! Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only, you'd asked me about a particular potion, and I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. Majd én eldöntöm, mi a legjobb, jó? I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Micsoda? Now,
to determine which student gets this rather unenviable task. Az biztos Geri az gáz lesz, de micsoda 2 oda itt időembóliát, tyúkvert, Geric ferdülését, kopaszhoz. Jó van, hagyjuk már Clau, ennek a fele se igaz, már biztos kamuzol. Azért ezt már nem hiszem el. When I witness what passes for magic in these halls, meg a babis hús. Simply mourn for the future of the wizarding world. Még kis kamus. Még be akar csapni. Hát csak nem futok be egyébként, beléje, Geri. I wonder almost daily why I accepted this. I thought I heard the headmaster approaching. Hú, én tudom, mióta nem ettem én bablevest. Úristen, már be vagy legalább 20 éve. Chewing with your mouth open? Where are your manners? Tessék menni órára! Mit lazsálkodik? Ki fogom csapni? Szemtelen gyerek. Here, what could he want? Mr. Gaunt! Where do you think you're going? I beg your pardon, sir. I'm simply on my way outside. Taking the day off, eh? Typical student, wasting the hours away. Így van. I have to write 20 inches on Dittany and its uses. Was heading to the greenhouse. Ah, yes! Mixed with bubo tuber pus makes a fine mustache paste. Yes, mustache paste. I find. Are you feeling all right, sir? You don't seem yourself. I assure you I am quite healthy, Gaunt. If I need a medical diagnosis, I shall head to St. Mungo's. Na, menjen innen dolgára. Something is... Has anyone seen my ivory-handled hand mirror? Professor, a word? Kau, nem hiszem el, hogy ez igaz. Professor Black? Biztos csak kamuzol. It is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. I should think you'd have better things to do with your time. Now, where's my elf? Good day, Professor. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. Oh. I wonder why. Good day, Madam Kogawa. Na, most hogy letudtuk ezt a What did we do to deserve him as a headmaster? Stand proud, purebloods. The future is yours. A future is yours, azt mondja meg. Ó, egyem az uzádat. Szerintem kamuzok, Clau, nem létezik, hogy neked ennyi, ne? Be akarsz csapni. It's not about anything I've been doing. Na ide figyelj! Miss Broom, a word. Oh, Professor, this is an interesting surprise. Remind me of your area of affinity, Broom. OWLs are swift approaching. Charms, sir. Non-verbal spells. Might work on one that makes me disappear. They're not invisible, sir. I've seen them near the library. In fact, they help me with my, Speaking of... Learn the best for... Something seems a little off with the headmaster. Why is the headmaster rushing about? Ó, bazzeg, nem bírok revelni, még nyomom az ervet, mint a bolond bazd meg, hogy revelliózzak, értitek? Tudtam én, Clau, hogy be akarsz csapni, én tudtam én. Látod? Azt szimatom minden. Do better. Szimatom tudta. Professor, I need to speak to you. Jó van már. Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise?
I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. He's handling secret ministry matters. Ah, well, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Okay. Thank you. But I am happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. Na, most már megnyugodott? Mindenki A wonderful job. Leeway for Professor Fig. Nem tudja, miért bottam ilyeneket neki. That ought to give Professor Fig some breathing room. Scrope's as hard a worker Ahem! Attention, students! I hereby decree that the Great Hall be forthwith decorated in the dignified banners of Hufflepuff. I shall be taking no questions at this time. Or ever. Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone. Even Master himself. How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Oh. Right. Of course. Master does remember it. Black család mottoja? Baszki. Bajba vagyok. It's to do with... It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, but Master knows that Scrope's French is most pitiful. Megvágtad a lábadat, Clau? Toujours pur. Ha! Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. Megvágtad a lábacskádat, vagy mi? Mi történt? The polyjuice potion's wearing off. I best get out of sight. Kezd elmúlni a 100 fülé főzet hatása. Ami nem jó. Mi volt valami tuzsé bizbasz? Made it just in time. It's wearing off. Fig was right. Yeah. I can't believe it worked. Hát mikre Now, to speak the password to the gargoyle. Mikre gondolsz, te Crow? Ejjjjjjjjj. Tehát egy sünire gondoltál, értelek, jó van. Nincs azzal gond. Csak ne szúrjon. Akkor ez a küldés hol van? Ja, az itt van fönt. Nem. Az itt van lent. Micsoda tüskés sülik vannak nálad, Crow. Ejjjjjjj. Ó, karácsony van.
Jó néz ki. I managed to conjure a hedgehog once, but it disappeared after. Ez is valami híres szellem, mert utána olvastam egyébként a Hugra-Bugrán. Jaj, hát ez a szellem, ez állandóan szórakozik. PV vagy hogy hívják. Handy resource indeed. Revelio field guide. I'm most pleased to be included. Fura, itt van nekem egy izé. Ezt már kinyitottam, nem? Egy titkos. Csak kinyitottam. Aha! Stolen charms is dire. Nothing's as clever as playing with fire. I have been meaning to speak with you. I still can't believe we escaped the Ashwinders. You may not realize it, but you are the talk of the school since you saved me that day. I wonder how everyone knows about it. I told my mother in the hope that she would be more forgiving of what I have been up to if it came from me. She likely told other professors, and news travels quickly. Unfortunately, she might, in fact, have been even less forgiving. If she knew more about what you've done, I suspect she'd be proud. If she knew any more about what I've done, she would never let me out of her sight again. I'm sorry. Has Officer Singer done anything with the evidence we provided? She has not. Harlow is as strong as ever. Someone needs to stop him. If someone had stopped the monsters like him in Matabeleland, my father would be alive today. What exactly happened to your father? It was a beautiful day. My mother had gone to tend to a neighbor who was ill, and so my father and I were galloping in the savannah. Galloping? Your father was also an animagus, I take it? He could become the most majestic giraffe, and he would carry me on his back, my arms around his neck. We were on our way home when we surprised a group of bandits who had come from our village. One of them saw me just as he removed a scarf from his face. He shouted and then aimed his rifle. He didn't want you to identify him. Exactly. In an instant, my father bowed his neck to protect me and was hit. As he fell, my father changed back into his human form. When the bandits saw this, they turned and ran in fear. Magicked, and then he was gone. And it was all your fault. How so? He died protecting me. If I had been capable of protecting myself, he would still be alive today. My mother and I tried to go on without him, but... Konkrétan akkor az apja azért halt meg, miközben az anyja elment segíteni a szomszédnak valami betegség gyógyításában, hogy az apja is animágus volt, és kint galoppoltak a szavannán, mint egy hosszú nyakú zsiráf, konkrétan, és a hátán ült a kislány, és az egyik faluban néhány bandita épp portyázás közben észrevette, azt hitte, hogy valami vadállat, azt rálőttek a kislányra, és az apja pedig, hogy megmentse a lányát, ezért feláldozta magát azzal, hogy ő kapta be a golyót a lánya helyett. És amikor meglátták, hogy visszaváltozik emberi alakban az apja, teljesen megijedtek és elfutottak a banditák, és ezért halt meg konkrétan az apja. Ezért óvja, meg védi egyébként az anya, hogy ne kerüljön semmilyen bajba. De hogy kiderüljön az, hogy milyen kalandba vett részt konkrétan a kislány. I'm sorry, Nessie. I can't imagine what you've been through. Your father sounds exceptional. Arra vagy híres, hogy ártatlan vagy. Igen, ezt tudjuk. Truly extraordinary. Nem ártatlan vagy, te huncut vagy. Én már rájöttem. My father had a saying about that. Yes, I remember. Rain does not fall on one roof alone. Exactly. Soon you and I will put an end to the Ashwinders. And once he is gone, we will turn our attention to... We are making progress, and we will... Pont nem kapták el a rokkódékat, vagy ezt a hárlót. Az előző
emberrablásos mellékküldi után. Mert túl nagy hatalma van egyébként a város felett. Vagy befolyása. Mondjuk a szemétség. Miért? Nem kapta meg a büntetést, ami kiállt volna neki, pedig még volt bizonyíték is ellene, csak eltusolták. Does Professor Black have children of his own? De kell érte. Na menjünk tovább akkor. Mi a questünk? Access the head... Na, ezt akartam megcsinálni. Menjünk az igazgatónak a irodájába. She must be miserable. És ráadásul még franciául kell bemondani a iroda előtti vízköpőnek a jelszót. Különben nem enged be. Milyen kis cseles. Bár mondjuk azt nem tudom, honnan fogjuk tudni, hogy most benn van az igazgató vagy sem. Arról nem szól a fába. De mindegy, csináljuk. Fölküldi. Ja, itt megyünk el. Épül a hosszú csiga lépcső. De nagyon körbe kell. Ugye ez itt van, ja jó, azt hittem a záró. Ez milyen menő már, hogy már az igazgató szobájából is el lehet jutni. Ó, várjatok. Az meg hármas kell. Ez kettes. Hello, Hamora. Az utolsó izé kéne nekem. Hold szobor. Egy darab kell. Vagy ott lesz, vagy az új területen, vagy itt. Revelio. Ó, de örülök. Kaptunk egy gagyikőt. Revelio. Tuti följebb van. Itt még van még egy ajtó. Haló? Nekem nem kell, köszönöm. Erre ad még egy zöldet. Most már nem nagyon akarja adogatni egyébként a üzéket, a legendary cuccokat. De miért esik? Na, visszamenne, köszönöm szépen. Nem tudom, hogy miért esik le ott a izé. Revelio.
The gargoyle. That's where I need to speak the password. Ja, hogy ennek kell megmondani a jelszót. Lumos. Itt meg van egy... Ó, de örülnék, hogyha nem esne le az F-ből se. Aha. Na, ezt nem. Nem, itt más lesz a cucli. Bombada! Lumos. Toujours pure. Ó. Szevasz Leon, hello, üdv néked. Hogy érzed magad, mi a helyzet? Hello. Mi a pálya, I wonder if all the Inquisiting families have a motto. Echt az egyben, ugye ez a Dumbledore-nak a szobája. Itt van valahol az izé. Revelio. Itt a Tesla-s üveg, genyó. Ott a Tesla-s üveg. De morcos vagy, mindig morci. It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick Van thinking. egy game, amit kinéztem, meg elmegy Approach nálad. the pedestal in the antechamber and read the book that appears. Hát ezek nagyon alacsony izénk vannak. Kapacitáson. Nem is hallottam az a milyen az a Ryzen R5, de szerintem... Ja. Hát nekem Ryzen 5 3600-on van. Egyébként. El kéne mennie. De várj, ne! Miről van szó? Te elvettem őt, miről van szó? Halló, szavasz voltam, hello! Leon, ne, mit csinálsz? Mit csinálsz? Mi újság, Wardam, hogy vagy? I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Has this been under the headmaster's nose all this time? Ígyunk egy kicsit. Airtonic, Mustache Box. Revelio. Ó, itt van egy level 2-es iző. Már egész jó vagy? Na, az jó van. Örülök neki, Wardom. Neked hogy tetszett a Wulong? Pont a... Még ebéd előtt játszottam le a maradék részét a demónak. Ó, ne már! Már, hogy 3-as kell. Most már nagyon kell már az a 3-as zár kódtörő. Mert... Revelio. Csak nem ott van bent. Ez hol van ez a izé? Fura.
Nem megyek. Jó van, csinálom a... Lumos. Azt hiszem itt lesz bent, mi? Vagy mégis. Majd futunk még egy kört. Mindegy, megnézzük a főkődit. Keressük meg a könyvet a igazgatónak a... That must be the pedestal. Oh, micsoda varázskönyv. Kipróbáltad a PC-n? Hol lehetett átállítani Warnam? Én akárhol kerestem, nem találtam, baszki. Ne szívassál már. Vagy direkt majd csomószor megnéztem. Professor Fitzgerald, can you hear me? Wow. I am here. In this place, you may call me Neve. Ben vagyunk a könyvben. You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. Wow. You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. Használjam az, ugye, eszközöket, hogy megtalálja őt. Is a cloak. Aha, kell egy köpeny. Még jobb. Jó. In this place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them különböző at all formákat costs. vesz fel, óvakodj tőlük bármi áron. De jól néz ki, baszki. Elmegy Leon. Elmegy, mert 16 GB RAM-on van. A Ryzen, ez a Ryzen proci, ez alacsonyabb, mint ami nekem van, meg a videókártya, az meg tényleg az még lejjebb van meg az enyémnél. Tehát elmegy, igen. Miért? Olyan brutálul néz ki. Bár nem tudom, mit akarsz rám sózni. Most konkrét... Jaj. Elvileg a Game Pass-ban benne lesz egyébként a... Micsoda? Ott ahol a kontroller van, tovább az egérre. Én nem láttam ott egeret. Tényleg? Na majd... Elvileg benne lesz a Game Pass-ban. Megpróbálom majd... megszerezni egyet, és akkor majd segítesz nekem beállítani. Jó voltam? I should have run when I could. I'd be free by now. De durva. I'd best move while I can. Neve must be here somewhere. Ezek... I need to time this just right. Igen, és hogy? Hát bazzeg, ott van. Most jó. Nem, te menjél, köszi. Nem! I see. A staircase straight ahead. Jaj! Azért ez forró volt. Hadi. Majdnem észrevett. Itt a halál! Nem dementorok, ezek nem dementorok. Ez a halálnak a különböző formája, ahogy leírta egyébként itt ez a segítőnk. Ugye ez az a rész, amikor ugye a falut szörnyű járvány sújtotta, és nagyon sok ember halt meg, és akkor jöttek később szerintem a főmágusok, hogy segítsenek a
falun. És ismerkedtek meg a csajjal. A ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up Szerintem there. itt próbálja elmesélni a történetet. Hű, fiam, menjél föl, bazd meg! Új. De amúgy nagyon csipáztam egyébként a wulongot. For now. Meg lenyomtam 2 bordát. I need to get out of here. Where could Neve be? Képzeld, a majmót ma első tryra meg tudtam ölni. Első tryra. Mondjuk teszem hozzá, azért fölmentem 1-2-3 szintet. De... konkrétan a deflekten bújt minden. Aha, és itt hogy... Jó, úgy maradtok? Jó. Okay. That's where I need to go. But I need to find a way past them. Ne. Ah! Elkapott! Kap be. Ja, köszi. Aztán volt még, meg az utcsó boss volt még bordám egy ilyen varacskos. This is my chance. I'm coming, Neve. Na az... könnyebb dolgom volt, megmondom őszintén, mint a majomban. Bár ott is azért egyszer-kétszer elhaláloztam, amíg nem jöttem rá, hogy kell a kemény támadását visszaverni, de... Ja, hogy te vettél észre. Ez vett észre. Csak nem figyeltem, arra néztem végig. Jó, legalább láttátok, hogy milyen, hogyha megöl. A halál ott leselkedik mindenhol. Fuss! Fuss, Gizi! Nothing this way but more danger. There must be another way to find you. I need to turn back. There's no getting past them that way. Oké, én értem. És akkor merre menjek? Kicsit csillagom. That doorway looks like the only safe way forward. Closed tight. No way but forward, I suppose. Én figyelek. Jaj! Várjál! Jó. Szúszá, fordulj. Úgy. Now's my chance. Hol a bánat? Hol menjek? Úgy arra menjek. Oké. That's the way forward. Ez ugye, ez most a halál erekélye? Can this be? Kicsi, ez a halál erekélye? I think I'm invisible. Ez a halálnak a palástja, srácok. Amit a Harry is használt. Na jó. Ezt haza akarom vinni. Ezt haza akarom vinni, fiam. Na takarom. Na ez nagyon menő. Ez nagyon menő. This is the way forward. Finally free. Now, where are you, Neve? Van még 2, valószínű. Nem tudom, hogy azok lesznek egeri, fogalmam sincs. You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. Most nem tudok elbújni. De meg kell találnom meg. You see before you. Do not squander its extraordinary power. Bocapáca! A bocapáca!
Ott a pontapálca! Na jó. Oké, most elértem el. Oké, megnézem Leon, várjál csak. Úristen! I've never felt such power. Úristen! Nálam van a halálerekéből 2 gyerekek. Takarodj. Ja, csak hogy ezek vannak. Ezek a varázslatok. És nem is tudok váltani? Na jó. Jaj, te pirossal támadsz. Az igen. Megnézem, igen, hogy Leon, csak most el vagyok alélve ettől a résztől, bazdmeg. Na erre nem gondoltam, hogy lesz rá alkalmam használni a halálerekét. Oh, hello. Sender! Repulsor! Bombarda! Defender! Tiger! Defender! Jaj, de várjál, nem azt akartam, azt hittem, hogy csak sima sárgáttal. Bombarda! Repulsor! Sender! Oh. Haló! Mennyien vagytok, haló? Defender! Bombarda! Defender! Bombarda! Haza akarom vinni ezt a 2 erekét. Ez mennyire menő. Mi volt a harmadik? Izé volt. Ugye megmondom neked. Azt mondja, volt a pálca, volt a köpeny. És volt a... Úgy eszembe jut. Hát most megfogta. Most megfogtam. A kő, vagy a izé volt, az életkő, vagy a haltatásság kője, vagy a vissza lehetett hozni a halottat az élők sorába, valami ilyesmi volt, ha jól emlékszem. Mert hogy a harmadik testvér vissza akarta kapni a izét, a rég meghalt kedvesét, csak amikor visszahozta nem volt ugyanaz, az inkább meghalt. Feltámasztókő, azt hiszem, de aztán azt használták is egyébként. Azzal jött vissza Harry, ha jól emlékszem, az utcsó részbe. Na jó van. Nem mondod, a halállal kell megküzdenem, baszd meg. Várjál már! És... Azért mondom. De nem lenne. Örülök. Köszi.
Imádlak, fiú! Nagyon sokan vannak. Defender. De hagyjál már, hát hogy? Haló! Defender. Hogy? Defender. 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 Ó, persze! Na ezt nem nagyon tudták megoldani. Jújjúj! Két troll? Ha hülye vagy te? Úristen, mi van itt? Szerintem van egy olyan sejtésem, hogy itt nem nyerhetek. Apádnak a vérszerese azt, amire gondolok. Defender. Defender. Jaj, te hogy jöttem meg? Ó, de jó, hogy lesz. Defender. Jó, az megvan. Oké, ezt nem kellett volna. Haha, persze. Imádom ezt a területi sebzést, hogy olyan szarul van megoldva ebbe a játékba. Hogy ez valami hihetetlen. Mi ez a monokróm világ? Hát Grabó, látod, ez egy történet elmesélése egyébként. Na várjatok. Most ezt nem tudom, hogy ez most ugye ez... Hát gondolom, hogy ez végig... Ezt ügyesebben kell megoldani. Azért két troll, meg még ezek a izék is, meg még kutyát is hoz. Nem egyszerű, nem egyszerű. De meg kell csinálni. Ügyesebben. Na. Gyönyörű. De hogy van az, hogy én elindulok a másik irányba, de még elkap a...
Igen. Defender, Sender. Bombarda, Defender. Bombarda. Sender. Defender. Bombarda. Defender. Bombarda. Jó. Vannak! Ha, azt láttátok, hogy arrébb mentem... És még bekaptam a hitet. Aha. Oké. Most jön a két troll. Defender, Sender. Bombarda. Defender. Bombarda. Defender. Bombarda. Protego. Stupefy. Descender. Bombarda. Defender. Bombarda. Bombarda. Defender. Nem akarok be, akkor jó vagyok. Descender. Stupefy. Defender. Bombarda. Defender. Descender. Oh. Bombarda. Defender. Bombarda. Oh. Defender. Ó, hogy ezt a nyomajás kutyát te! Defender. Bombarda. Defender. Bombarda. Defender. Protego. Bombarda. Oh. Oh. Oké, megvan a troll. Defender. Jó. Másodjára összejött. Amúgy ez nem egyszerű. Meg kell hagyni, nem egyszerű. Revelio. De nagyon élvezetes harc.
Ja, Grabókám, találtunk az igazgató irodájában egy könyvet, amelyet a régi igazgatónő írt, aki az egyik főmágusnak hívom igazából. És próbálja elmesélni egy történetet a könyvből. És most belekerültük a könyvbe, és azért ilyen a világ. Köszi srácok, köszi! Kösz fel van a Gigi. Na! Csak kíváncsi vagyok, hogy mi köze a halál erekéihez. Mert ez most nagyon izgalmas. A simple stone. This must be for me. Igen, ez lesz a feltámadás köve. Én nem hittem, hogy bekerülnek ezek a játékba. Nagyon komoly. Na én így dobtam egy hátas, gyerekek, az biztos. You are far from finished. Pass through the mourners ahead. She's gone. Neve. Dear, sweet Neve. Let us always... We won't be the same without her. You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. Aha. Tehát csak egy árnyékát hozza vissza önmagának ez a kő. Tehát nem teljes egészében való lényét képes visszahozni az élők sorába. But there is no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Nincs fény sötétség nélkül, nincs sötétség fény nélkül, és nem tudjuk legyőzni a sötétséget, tehát ez szinte lehetetlen, el is vállalkozzak erre. Egyébként, ha emlékeztek a halál erekéire első részére, a végén, ugyanígy ilyen formában mesélt el a 3 fivér történetét a mesélő. Ugyanígy nézett ki szinte. Azért szerintem próbálták így visszahozni, de nagyon nagyon frappáns és nagyon jó. Nekem tetszik. Nagyon tetszik ez a rész. Aha, most a merengőbe nézzük az emlékét. Ez a brutál, nagyon jó megcsináltak ezt a gémet. Tartalmilag. Szerintem ez 10-ből 11. Nagyon jó. Elképesztő. Isadora, what you did for your father was remarkable, wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow. Fel akarja erősíteni a varázserejét a goblin fémmel. You saw what I did for my father. Neve, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. What are you doing? Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. This must stop. All of it. Magába szippantja a fájdalmakat az embereknek. Because you fear it. I choose to embrace it.
Na durva. Az durva. Oké, most visszamegyünk a térképszobába. Is it true? Has someone completed the first 3 trials? It is, and I have. But you are so... Young. I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed. Was Isadora inhaling painful emotions? She was. Fájdalmas emlékeket a szívott magában Isidora. I found it disturbing. But how did she gain power from it? How did she harness it? It was disturbing. Although I wonder that you are asking about her power. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizard kind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was, and she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. Értem, The repository. Úgy raktározza el There's something I didn't get ezeket a az chance to tell you érzelmeket, earlier. amiket kiszív, hogy Ranrock has been digging goblin at fémet locations tied használ to the 5 hozzá, names he mármint found in the journals of a goblin metalworker named Bragg. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your Polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. Jó. The Hello Hero achievement. Na, már csak 5 main questünk van. Izgalmas, izgalmas. Ez nagyon tetszett, ez a triál. Megmondtam őszintén. Ezt nagyon jól megcsinálták. Most már nincs más választásunk elmenni ide a... Ide. Ez tetszett. De közben megnézem mindjárt a küldött Leon. Mit talált ki vajon nekem? Címmel. Ezt kellett tudni. Aha. Collection 1. Nem találok ki. Vagyok, ha leírja nekem, hogy mi van.
nézzem meg. Jó, hát itt nézem meg. De most ez egy Ubi játék? Vagy hol kell ezt beváltani? Vagy Steam-es? Na most itt konkrétan igazából most előosztod nekem a ubisoft.com-ot. Az oldalát. Ott kell beváltani? Ez egy Ubisoftos game. Jó. Hát most váltsam be per pillanat ebben most stream alatt? Vagy ráér stream után? Nekem csak írja, hogy felfedezés, nekem itt konkrétan most hiába kattintok rá, ugyanaz a izét adja ki. Linket. Csak mondom. De nyugodtan csinálod, addig haladunk tovább. You can't imagine how inconvenient travel. Ja, de ez... Nincs itt egy izé? Addig egy bolt van, addig szívesen eladnám a cuccaimat, amik itt vannak. Itt van lent egy. Addig elmegyünk, hogy megnézi a Leon bácsi. Töltse... Ja, Istenem. Jó, de várja, be kell lépnem a Ubisoftomba. Az úgy megy a Ubis. Köszi, nagyon köszi. Én tudom, hogy ügyes vagyok. Pillanat, srácok. Valaki türelmetlen, azt most nem bírja ki, úgyhogy meg kell nézni miért. Bár még mindig nem tudom, hogy belőni, hogy mi ez a collection. Olyan Steam-es. Azt mondja, hogy... aktiválásuk. Ó, bazd meg! Na nézzük!
Elvileg aktiváltam, csak... Érdekes, hogy nem írja ki. Várjatok még egyszer. That relic is the key to saving Anne. I know it. Meet me outside of Feldcross as soon as you can. De aztán láttam már ebbe a fiúkba. De akkor hol... Mi ez? Akkor miért nem láttam a fiókomba? Ez kurva érdekes egyébként. Igen, aktiváltam, igen. Aktiváltam, csak nem tudom, hogy mi. Vagy nem mutatja a könyvtáramban a gémet, érted? Mit meg nem is láttam egyébként. Pillanat, srác. Jaj. Nem, beírtam a kódot, van egy ilyen aktiváló kód beváltása, így beírtam, hogy beváltottam, csak én azt írja, hogy most már én ezt beváltottam, ezt a CD kulcsot, csak nem látom a izémet, konkrétan a gémet. Nem tudom, hogy milyen gémet küldtél te nekem, mert nem, a játékkönyvtáramban azok van a gémek vannak, amik eddig is voltak benne. Persze, hogy van könyvtár. Persze. Ha most is nézem, most per pillanat azt a játékkönyvtáramat, én nem tudom mit küldtél. Mert nem, egyszerűen nem írja ki nekem a izét. Az új gémet. Jó, ma megbeszéljük, nem tudom miért van ez, vagy mi volt ez. Bocsánat, srácok. Gyorsan eladjuk itt a dolgainkat. Let's have a look, shall we? Azt mondja, eladjuk el. You won't be disappointed, I can promise you that.
Jó, vettünk még 2 HP potit. So nice of you to stop by. Na, menjünk akkor az új területre. Jaj, na. Kár, hogy nem tartottam meg az erekéket. Azt tetszett volna. Az... Oké, és akkor elvileg itt lehet átjutni. Nice try. Fele haladok. I don't see myself doing this sort of thing forever, though. Fancy I'll have my own operation worked out one day. Too slow. Glacius. It's almost too easy. Fringo. Repulsor. Defendo. Most ez beragadt ide? Defendo. Jó. Bombarda. You're so very Confringo. I didn't fight yourself before you were born. That was meant for me. I won't. Confringo. Glacius. Protego. Fringo. Too late for you to learn the error of your ways. Aha. Most a bányákon keresztül tudok eljutni a következő utolsó megmaradt területre. I should investigate. Confringo! Off on another adventure, are we? Erre mi van? Revelio. El lehet jönni. A ládika volt. A zsákot marad, de most azért nem megyek vissza most azért a 2 forintért. Revelio. Where'd you learn? That's the student who released... Oké. Revelio. Ó, itt van egy csomó cucc. Aha, itt van egy kis miniboss. You almost had a lucky shot! Confringo! Glacius! Chill spells glance off of me. Tego! Levioso!
What an unfortunate disappointment! You're really not very good at this, are you? Fringo! Fringo! Watch this, you won't stop me. Glacius! Was that your best? Not quite. If only Ranrock were here to see this! És mi van? Glacius! Quite finished! This was pitiful! Fringo! You've one less follower, Ranrock. Revelio. Oké. És akkor most jutottunk el az új területre. What are you up to now? Revelio. Egy a kis lyukon van az a kis papírka. Jó, látnék is valamit, mi? Lumos. Kicsit túl sötét lett ez a rész. Revelio. Valahol itt. Itt. Na már csak 4 darab papírt kell megtalálnom, és akkor meg lesz az összes field upgrade. Addig kidurrantjuk a lufikat. Jó. Jó. Oké, már csak 3 lufi van. Vagy 5-ös csomagba. Oké, kell lenni egy... Azt mondja, hol vagyunk? Ha itt jövünk. Jó, hát itt a izéket be kell, a fast travel pontokat be kéne There must be some students at Hogwarts érinteni legalább. Revelio. Itt még van egy ugrálós. Looks rather dark in there. Never stopped me before. How nice to see you, my young friend. Most itt nem nézelődünk, megyünk tovább, majd megcsináljuk. Úgyhogy előbb csak a fast travel pontokat akarom elérni. Hol a következő? Itt. Perhaps not the best place to be caught alone. Igen. Aha, itt van még egy ilyen minibusz-szerűség. Jönnek elő még a mellékküldetések is Büdögivel.
Hát körülbelül ugye a 3 ED-nél tartunk a játéknak. Shot fel kb. Itt a Főnix, itt lehet szerezni Főnixet, genyó! Azt majd olyan Főnix madarat akarok beszerezni majd a... gyűjteményembe. Dead asleep on my feet, I can. Jó. És akkor ide megyünk, aztán oda, sőt lehet így megyek körbe. This place is... When the war is over. De valahol még van demi-guys. Valahol még kell legyen. Hát csak azért csinálom meg, hogy ne kelljen állandóan repkedni. Ezt... Revelio. Tudom, itt van valami ősi varázs, de az most nem foglalkoztat, akkor megyünk ide, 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 és akkor majd így, majd lefele. I've always said that travel. Oké, ez is megvan. Következő itt van. Ha itt lesz az utolsó demi-guys. Ezt lehet, hogy még gyorsan be is szerezzük, és akkor meg lesz az összes kis szobor. Ami... beigazolódott a gyanúmba, hogy... itt volt az utolsó. Na, hol van az a kis... házacska? Házacska. Revelio. Már az a szobor nekem kell. It's like a place right out of a storybook. Ott van bent. Mert csak ez hiányzik. Aha. Csak ez hiányzik már csak. És akkor meg lesz a 3-as szintű. Faszom. Oké, és akkor hol vagy drágám? Mine now, demi-guys. Szevasz. Na végre megvan. Na, és akkor már csak vagy vissza kell menni a Roxforthoz, leadni a izét, megtanítja a varázslatot, és innentől kezdve majd lehet majd 3-as zárakat is kinyitni. Semmiféle zár nem fog engem meggátolni innentől kezdve. Ami nagyon jó. Ha jól mondtam, 73%. This looks intriguing. Igen. Oké. Hát, hogy azt csinálom, hogy lemegyek. Jó, hogy oda is kéne mennem lefele. Akkor ide megyek. Most srácok, hogy most így egy kicsit unalmas ez a rész, de most megkönnyíti a helyzetünket, és akkor nem kell majd a következő streamekben majd elvenni oda, csak fast travelezünk, azt jó.
Szia Erika, hello, üdvözöllek, az újság van. Az mi? Ez csak tükör? Vagy víztükör? Mi a helyzet? Vagy Erika? Meséljé. Goblins will finally rule over wizards. Off on another adventure, are we? Ez egy bánya. Oké. És akkor innen lemegyünk ide. Nincs messze. Is somebody there? Hello? Nincs itt senki. Jó, hogy nem tudsz keresztül menni. Ott. Meg kell kerülnöm a hegyet? Nem, ez belül van. Aha, ez valahol belül van a hegyben. Akkor ez meg marad későbbre. Engedjük el. De lehet, hogy ezek... Szerintem ez valami föld alatt 10 év lesz majd. Cucc. Akkor megyünk ide a küldire. Ha már itt vagyunk. Sebastian... Nem tudom, mit akar azzal a... mardekáros erekével. Na most ki fog derülni. Úgyis ez küldetés. Hát akkor nem mentünk messzire. Holnap kell menned? Na, én nagyon szorítok. Mindenféleképpen. Reméljük, hogy nem lesz semmi komplikáció. Úgyhogy... Mindenféleképpen gondolunk rád, ne aggódjál. De semmi gond nem lesz. Nothing pleasant about this coast. Lumos. Igen. I received your owl. Thank you. I'm glad you came. I spotted droves of Ranrock's loyalists coming up from the coast. Overheard one of them say they're headed to another cavern, like the one we found. How are they still one step ahead of us? They can't know about the triptych. I don't know. I did see another memory. This time it was a keeper named Neve Fitzgerald. She was unnerved by Isadora's use of ancient magic. But I still can't be sure how any of it connects to Ranrock. These keepers are playing games with you. You need to press them for more information. It doesn't work like that. To access each of these memories, I have to complete a trial. It's not as easy as you think. They're showing me the memories in a particular order. Either they don't trust you, or you don't care enough about Anne to ask the difficult questions. Of course I care, Sebastian. We've come this far. Don't let your frustration get the better of you. Fine. I'll defer to your keeper friends, for now. But I don't like it. We don't have a choice. Now, shall we see why the triptych led is here? No. Let's go, quickly, before we're spotted. Jó, menjél. Keep a close eye out. I saw some of Ranrock's crew moving off the path just ahead. Aha, itt I wonder why. Vannak Ranrock. Raiding, I imagine. This mountain used to safeguard local hamlet valuables. But it's been abandoned ever since Ranrock took hold of the coast. Aha, elhagyadott ez a rész, azt mondja. Ugyan ne köszönd, Erika, hát izgulunk, hogy ne legyen semmi probléma. Oi! Pass that fire whiskey over here. You have to learn to share. Ready to fight? No. Confringo. Defender.
Potato! Let me down! Why drag this out longer than necessary? Get it over with. Rather unwise coming back this way. Confringo! I won't bet. There you are. Levio! Confringo! Confringo! I shall avenge your death. Glacius! Sovelia! Okay. All of Ranrock's loyalists deserve the same fate. Nice work. Revelio. Látjátok, hogy itt használják azt a nagy fúrót, amit pár küldetéssel ezelőtt megtaláltunk tervrajzokat róla. Ez kemény. Van egy loot. Jó. Oda kell fölmenni. Jó. Menjünk. Thestrals overhead. Some consider them a bad omen. Not everyone does. I know that. All right. I'm making small talk. I'm not going to trek up this mountain in silence. Lumos. Oh. Accio. Revelio. Azt a négyet kell. Nem azt akartam. Azt. Igen. Igen. Jó. Már csak loot volt itt. Revelio. Lumos. Lumos! Spy. Incendio! Az gyönyörű volt. Most oda biztosan elég. De most ez nem... Confringo! Azért mondom. Oh. I'm sorry we can both see Thestrals. It's certainly not something I'd hoped we'd have in common. Ez ilyen shortcut-szerűség. Kill any who trespass. Revelio. Let's go. Okay. Wait, we should have some sort of plan. I'm through planning. We must remain unseen. Revelio. My family worked in the mines at one time or other. Up for a bit of dying, are we? Egybe vagytok, mi? Erre figyeltek? Erre. Az a baj, hogy... De jó, hogy belakadsz.
it works at Gringotts. Couldn't pay me enough to sit behind a desk all day. Pont erre nézem. Lucas, to tell us. How nice of you to stop by. Who should you know? Pity, not quite. You won't get away with that. Defender! Confringo! Sendo! Places! Tego! Confringo! What an unfortunate end for you. Confringo! Confringo! I will avenge your death. Levioso! Defender! They got what they deserved. What were you thinking? I was thinking about dead goblins. You could have got us killed. But I didn't. Kezdek kicsit olyan... Looks like Ranrock's loyalists were heading further up the path. Nagyon ilyen... Let's keep going. Gyilkos memorandumba menni a Sebastian. Revelio. Revelio. Oh. Oké. Így oda fel tudok menni. Revelio. Lent meg nincs semmi. Ládika van itt. Megyünk tovább, csak ezt a barlangot, ha már itt voltam, akkor gondoltam megcsinálom. Látjátok, pár szekkel meg lehet oldani. Megyünk tovább. Ranrock's gonna make everyone pay. Anything made from goblin silver belongs to us. Whether it's a sword or a repository, whatever that is. Did you hear that goblin? Ridiculous notions of ownership. Yeah. Who's it? All of Ranrock's loyalists deserve the same fate. Nice work. Revelio. Megyünk tovább. Egyre mélyebb és mélyebb megyünk a bányába, vagy nem tudom. Confringo. Hogy nevezzem. Lumos. Lumos.
Oké, valami legatudsz. Nem tudjuk mi, de egy legatudsz. Kicsit meg... Sebastian mit csinálta? Neki vette a falnak áramszta? I agree. Only good wizard's a dead wizard. Ranrock's got that right. Much keen to help him achieve his goals in that regard. 2, 3, 4, 5. A hátsót kéne... You haven't had mushroom stew like what my mother used to make. Oh, like heads of lettuce, those mushrooms were. Let's get this. Kill spells, right? Arrest their Na most leesett az FPS-em. Sendo! Defender! This must be it. Sebastian, wait! Wait? For what? Ugh, why are you suddenly so cautious? Listen to me. I know you're angry and frustrated, but charging ahead now could undo all the progress we've made. Lodgok said... Oh, your goblin friend? Stop it, that's enough. Not all goblins are like Ranrock. I am not the enemy. We want the same thing, to find answers. I thought we wanted the same thing. We do. Listen to me. Lodgok has insights into Ranrock that we don't. He told me that Ranrock somehow knows about the Keepers and is searching anywhere connected to each of them. That's why they always seem to be one step ahead. I know what I'm doing. You need to trust me, or I don't see that we can continue together. Fine, fine. I'm sorry. I'm letting my emotions get the better of me. And I have been for a while. I do trust you. And I don't think I can help Anne without you. Good. No. Ranrock clearly knows more than we thought. We need to be careful and do this right, not just go charging in. We have our work cut out for us. We need to work together if we're going to find the final piece to the triptych. Most már felfogta, hogy nem tudja megmenteni a hugát nélkülünk. Jó van. Ez is valami. Thank you for making me a first object. Up for a minute dying, are we? Glacius! Glacius! All of Ranrock's loyalists deserve the same fate. Nice work. Son egy barlang, ezt gyorsan megcsináljuk. Nem kell akkor még egyszer lejönnöm ide. Nem ezt akartam? Ezt akartam. Köszi, köszi. Rebellion. Még egy lega tudsz. Tökre megérte lejönni. Ugye végjáték fel egyébként ezzel az új területen lévő barlangok egész jó kis izéket adtak. Lootokat. Oké. És akkor most elértünk ide. A torony folyósójához. So far, so good. Rebellion. Pókok! Spiders! How fitting. Hogy nem unjátok a pókokat?
Oh, almost as good as if I'd done it myself. Bingo! Jaj, egy büdös nagy fók, bazd meg! Haló? Ez nem jó? Haló? Haló? Au, au. Ez nagy izé volt. Ó, itt mi van? Spider fengek. Mondjuk kitaláltak volna még Bruce izéket még. Mobokat. Na jó, oké, a tiltott rengetegben tök jó, hogy voltak pókok, és vannak. Már az... De hogy minden bannamban be kell rakni egyet. One nudge and that chest might have fallen. Oh. Így már vége felé kicsit úgy, de... Nem ból olyan sokat a játékból, az biztos. Van még egy pók. Ott van. Gyere! Ja. These spiders are determined to make a meal of us. I'm sure we taste better than a goblin dinner. Csórik azért mit Rid kapnak? the world of another spider. I shall sleep better tonight. Figyelj már! Annoying little beasts, aren't they? Yeah. A staircase leading here. Whatever for? I don't think anyone's been here for ages. Incendio! Majd van két. Revelio! Bombarda! Okay. Look at this place. Not really my style. A bit much if you ask me. Ah, boss fight lesz. Nem, csak rakat pók megint. Expelliarmus! Confringo! Confringo! Defendo! Confringo! Glacius!
Au! Jó, hát ezt már nem tudtam megoldani másképp. Ó, büdös nagy fó. Nem is egy, kettő van. Na jó. Egy. Getting through the cavern can't have been the only challenge. Perhaps we should search for runes. Revelio. We've seen rune symbols like these before. Can't get out of here quick enough. Okay, kinyílt. Revelio. Még vannak lootok. Megvan ez is. Múszom meg. Valami kelt a sál. Revelio. Sebastian, a journal entry. We should look for more. Oh. Why couldn't she have kept all her journal entries in one place? Nem, ma megint troll. De örülök neki, hogy miért van az, hogy ilyen új helyzeteknél fölpörgeti a kártyát. Troll! Mindegy. Nem akarom. Jó, ezt benéztem. Kezdjük újba. Defeat the troll. Ezek a trollok sose fogynak ki, gyerekek. Tök jó, hogy megint területi sebzés.
Hát pedig... Nézd meg! Na mondjuk ezt nem vágom tényleg, hogy kettőt eldodgyolok, a harmadikat hosszan eldodgyolom direkt. Nothing like an angry troll to bring friends together. Na ez egy kicsit forró volt a szitu. Forró volt. Az mi? Ja. Revelio. Ja, ezt reparolni kéne. Reparo. Na. That was a piece of work. More than one. Itt van valami. Revelio. Kis pénz. Aha, a francokat. Incendio. Meg még kis pénz. Én azt hittem valami lootot fog adni legalább. Revelio. Oké, van még. Did you find something? A journal entry. Isadora was here. Leviosa kell. Wingardium Leviosa. We couldn't jump high enough to reach that ledge if we tried. Oké. Revelio. Jó, nem hagytunk ott semmit, mehetünk tovább. I'm out of breath after all of those stairs. But the view, well worth it. Ha nem arra megyünk. Another barrier. We can blast through it, I'm certain. Good news? This journal entry sounds worrisome. This can't be a dead end. Must be another floor above us. Almost as good as if I'd done it myself. Okay. This place can't have belonged to only Isadora.
Kell lennie meg egy harmadiknak. Another rune symbol. Feel as if I should be fluent in runic language by now. Hol a harmadik? Kéne egy harmadik szimbólum még. Ott van egy, ott van még egy. És a harmadik... ott. Át tudok úgy? Nem volt elég gyors. Tehát ezt kéne utoljára hagyni. Már nem fog kijönni időbe. Aha. Could this be another area? Revelio! Isadora must have honed her skill with ancient magic here. I know from the memories I've seen that the keepers in Isadora didn't see eye to eye on the use of ancient magic. I wish you could see one of her memories. Another ancient magic passageway to the Undercroft. The final piece of the triptych must be here. Ja, ott még fel tudok ugrani. The final canvas piece of the triptych! We've done it! Isadora should not have had to keep all this secret. I know from the memories I've seen that the keepers in Isadora didn't see eye to eye on the use of ancient magic. But I don't understand why she seems to have gone to such great lengths to tell her story without their knowledge. I wish you could see one of her memories. So do I. Hát meg kéne nézni az Perhaps completing the triptych will shed more light on all of this. Az biztos. Use the magic passageway. Oké. Ja, most visszamegyünk az Undercroftba. Aha. Most elvileg ott van merengő, hogy ott meg tudnám nézni. Még ez kiderül. I cannot believe the journey this triptych took us on. This is it. Don't keep me in suspense. Go on, place it. Egy hiányzó kép konkrétan a... Aha, és most fog előjönni az Isidora, mi? De nincs ott! Mint a főmágusok. Érdekes. De a merengő előjön. Another pensive. This is what we've been chasing. I wonder... What is it? Let's find out. Semleges lett az apjának a arca. I cannot bring my brother back, father. Nem tudom visszahozni az öcsémet, apám. De tudok neked adni békét. Olyan, mintha nem lenne érzelme. De üres porhüvely lenne. Please, have a seat. Isadora, we are all most intrigued to hear. We're ready. I've something to show you.
Father, these are my colleagues from Hogwarts. Father hasn't spoken since my brother died. On my travels, I confirmed that which I've always believed. That we have the power to take away pain. Aha, akkor már előtte ilyen szótlan volt, mielőtt kiszívta volna belőle a fájdalmat. Akkor most, aha. Isadora. What have you done? I took his pain. Igen. It worked? It did indeed. Of course it did. It's copper and silver. I need something much bigger. Alright. It would help if you could tell me more about what it is you're storing. Ez a Ranrocknak az őse, azt hiszem, ha jól veszem ki. Magic. Left over from a spell I devised to remove pain, but if used correctly, its power can be used to do even more good. Sokkal nagyobb jóra is használhatja ezt a hatalmát. I only need to keep it safe until I can convince my colleagues of its worth. Aha, meg akarja győzni őket, addig el akarja raktározni. A nerve sun. Well, everyone's ready to wield such power. Perhaps not. Someone will be. She took away the pain. I knew it. I knew there was a way to help Anne. Something isn't right, Sebastian. What do you mean? You saw what she did. No, not the memories, the portrait. I think the reason Isadora hasn't appeared is because she can't. I don't follow. We've seen that view before. The abandoned home in Felcroft, the destroyed painting. It was her. So someone destroyed a bit of enchanted canvas, but we found the memory. Yes, you're right. We saw what she wanted us to see. We saw what she could do, what you can do. But I don't know how to do what Isadora did. Well, then you shall learn. The Keepers can teach you. I'm not sure that they would. The Keepers believe that removing someone's ability to feel pain, it's a highly complicated, unpredictable form of magic. One that should be wielded with great care, if at all. If at all? You've overcome all of their challenges. You've more than proven yourself. You can wield it. You have the ability. Aha. Kérdés, hogy milyen hatása van? If not for me, then for Anne. Why did the Keepers want to keep Isadora quiet? Why destroy her portrait? Az őrzők miért pusztították le a portréját, és miért hallgathatják el? Mit nem akar elárulni? Milyen titokról van szó? Mit rejtegetnek az őrzők, hogy... Jönnek a kérdések folyamatosan. Szevasz Angel úr, hello. Hú, miről maradtál le ma? Azt a mindenit. Ahol izgalmas sztori vonalról egyébként, akármennyire is mondjuk nem szereted ezt, de egyre jobban bontakozik ki a történetszál, ez kértlen. Tényleg. Mi a helyzet amúgy, meséljél? Na. Nem ezt akarom. Ó, nem. Most fejezted be a festést? Na. És?
Hogy sikerült? Faculty Tower, Clock, a hospitálünkhez menjünk. Mondom őszintén, átraktam SSD-re a játékot. Jó van, volt 3-4 röccel, amit tényleg nem értettem, hogy jó volt, tehát... Ez konkrétan tényleg a... Kártya túlterhelés. Majd előbb vagy utóbb lassan most már. Ez is meg fog oldódni. Ha, 3-as lop. Ezt ki is próbálom, hogy majd... Marvelous, simply marvelous. I've never seen the headmaster so regal. Fiola szerint. I have come to think of it. His way, really. Fiola? Milyen Fiola? Hogy érted, hogy Fiola? Hello, Mr. Moon. Oh, greetings. Any luck removing some more of those demiguise statues? Igen, megvan az összes. I actually have some moons for you. Dear me, you have been busy. You're ready for the final Alahamora lesson. With this, you have done all I asked. I only wish I knew who put those statues everywhere in the first place. Alas. If you do find more, please feel free to remove them. You'll be doing your caretaker a huge service. And if I ever find out who the bully is behind this cruel trick, I shall let you know. Hát tudja, hogy ez a PV lopta. Now that you've mastered Alahamora, no lock is unbreakable. But do feel free to keep finding demiguise statues and removing those moons. I suspect you are the one who has been interfering with a rather personal... Saying that to annoy me? No padding, sir. Végre, srácok. Megvan az utolsó zárdító varázslat. ...in the personal affairs of others. Okay. Woodcock's getting himself into more danger than he realizes. Amiben a színek vannak. Ja, értem, Angel úr. Aha. Zsír. Valahogy abban... Na, egyön meg. Tele vagyok megint cuccokkal, vakkel. Majd ezeket szépen. Megint szortíroznom kell majd. Örülök, hogy ilyenkor basszus, hogy legalább... így. Ezt már nem bírom kinyitni. Azt vágjátok? Ja. Potion shop list. Revelio. Na, és akkor elvileg most akkor megyünk tovább. Oké. Dobj. Miért beszéljek még a Pembertonnal? Ó, de örülök, ez meg 700 méter van, akkor ez kívül van, esik a... Aha, ez Hogsmeade-ben van. Ide kell mennem. Akkor menjünk oda.
any more cozy Na és than egyébként mi van a Hogsmeade. képen, vagy mit festesz? Care enough to remove my demiguise statues. Pardon me, sir, but about those curious demiguise statues I've seen. What? Who are you? Why? They're quite clever. Oh, thank... So you did create them? Ja, hogy ő csinált ezeket a szobrokat. Yes, I did. It was a ploy to give that pathetic oaf moon a taste of the grief he caused me years ago. You are the one who's been pilfering. I am, at the request Ja, of hogy Mr. ilyen Moon. naplementés képet I csináltál. received Jó, your azért dobd majd fel a Discordra, megnézzük. Ha kész van. Kíváncsi leszek rá. Amúgy ez kreatív. Fitting Moon would enlist a student. Too cowardly. Even when we were at school, he was a cowardly bully. Gave me a horrible nickname, which I was thrilled when we left school and he seemed gone for good. It was too much. Even if I... Mr. Moon does a good deal for the school, and he's taught me a lot. I know. You should have seen his face when that boggart appeared. I simply didn't want to encounter him anymore. So, I shrewdly put a boggart in his path to learn his greatest fear. I then created the demiguise statues to keep him in his place, so to speak. The moon, it worked brilliantly. Sounds as if Mr. Moon deserved what he got. But perhaps it's time you both moved on. Fair point, I suppose. Akkor ezért szivatta ezekkel a szobrokkal konkrétan. Ó, Istenem, és most visszaküld a Roxford, hogy beszéljek megint ezzel a palival. Jó. Remek. Hall of Heroidana, ez nem... Nem. Ide kell mennem. Ja, persze, ha kész lesz, nyugodtan dobjad, persze. Vagy nem tudom, lehet, hogy csinálok egy izét, majd szevasz Doom, hello! Hogy csinálunk egy ilyen, nagyon sok ilyen művészeti tárgy, vagy valamilyen képző művészeti dolog jön be, akkor csinálhatunk egy ilyen szobát. Az igen, a Dooms meg beváltott egy vippet. Na várja! Azt mondja, hogy már dolgom akad. Erre összegyűjtötte az uraság. Úgyhogy azon nyomba. Köszönöm, hogy ennyi ideje itt vagy, és hogy szívesen nézel, illetve részt veszel a kis csatorna életében. Gratulálok a VIP badge-hez, érezd magad továbbra is róla. Remélem, hogy azért többször is fogunk látni. Élvezd ki a VIP-edet, nagyon szépen, nagyon gratulálok neked. GG. Most már te is pompázol már a VIP-et. Csak így estére főleg. It was an old schoolmate of yours. Én köszönöm. Oh, I might have known. Pigtails Piers. I don't think he likes being called that. Of course he does! Oh, we had such flowing locks. Oh, we used to... Clever man. I'd know... Whatever statues remain seem less terrifying now. Continue collecting them if you like. As for me, I'm gonna go and pay a visit to my old friend. Mi vannak még ilyen szobrok azon közön felül?
Jó, akkor megvan ez a quest is. Ó, lassan már 100. Úgy 35-ösök leszünk. Hát ennél gyakrabban is, csak hát mindig van valami közben. Hát, főleg, hogy hazaérsz, kajász, aztán mész aludni természetesen a hosszú munka után. Én ezt tudom, nincs ezzel probléma, Dubs. De ami, figyelj, ha tudsz minél többször jönni, az nagyon jó. Azt mondja, hogy oké. Milyen questink vannak? Ó, Istenem, gyerekek, annyi íző van még. Megnézzük ezt a Főnixes izét? Küldit, mit szóltak? És aztán megnézzük a Sebastiannal, mi van. Mit szóltak? Hol van ez? Elvileg ez lenne az. Lucskok royalty, nem rossz. With the road parchment from Trable in the... Aha. Ez még nem az. Hova kell menni, haló? Ja, várjál, ez nem a szükségszobájába? Azt nem a szükségszobájába kell menni. Vagyunk oda. Ez az most megint megint 2 nappal egy éjjel, szerda szabad, és megint 2 nappal. Dubs, kitartást. Ki fog fizetődni mindenért. Meg úgy csinálni kell egy csomó potion, gyerekek, mert nagyon szárok arra a potionokkal. Most nézem, hogy alig maradt egy darab. Would you please meet with me in the Great Hall? I have come upon a difficult time, and I need a friend. Are you familiar with the hamlet of Iron? Oké, van nekünk egy... shopping. Bombárdás, az nem rossz. 99-es? A kurva szállatokat. Bocsánat. Skinjét azért azt... nem szedem le. Wow. Ezeket eladjuk. Meg kell adnunk majd egy-két dolgot, mert nagyon fullon vagyok. Nagyon 103-as. Oké. Okay. 92-es, az mind megy a kukába. Herbiológi. Hát ez... Hát most ez az egy ponton nem izélek. Ezért nem váltom le. Jó. Nézzük, hogy milyen. Van-e valami... Ó, már csak 2 darab izék kell, és meg lesz az összes pálca vég. Hát nekem még mindig valahogy ez jön be. Menci amúgy. Mi újság velünk? Hát még ebéd előtt már sikerült letolnom a izét, a búlongot. Úgy néz ki, hogy majd lesz a csatin. Úgyhogy lesz megint kihívás belőle rendesen. És folytatjuk a kis Hogwarts sztorinkat. Ami szerintem már kezd nagyon izgalmas lenne, voltak nagyon izgalmas részek benne. Főleg nekem azért tetszett, mert tényleg voltak dolgok benne, amik kötöttek
Harry Potter filmhez. Főleg az utolsó kettőhöz. Úgyhogy ez nekem nagyon bejött. Úgyhogy haladunk ebbe tovább a játékba, igazából Doomsy. Úgyhogy nekem adja a játék. Ha érdekel téged egyébként Dooms egy naplementés csónakos mestermű, akkor viszont keresed a Angel urat, éppen készíti ezt a nagyszerű műalkotást, mert föl lesz kerülve majd a Discordra. Úgyhogy amit érdekel, akkor csapj le rá. Szerintem jó lesz. Elkezdted az Atomic Heart-ot? Na. Ahogy ez a game, ez nekem nem vonzott be annyira. Mint gondoltam. Dick has some exciting news to share. Hát várja, még nincsen kész. Én csak most csinálja egyébként a Angel úr, de ami késik nem múlik. Na, szépen készülődnek itt a potionok. Megcsinálunk ebből a maximum potionből, mert az nagyon hasznos. Nyersanyagunk úgyis van dögivel. Some exciting news to share. Nem, majd ha szépen elkészül Angel úr, szép. Nem kell sietni, majd amikor teljes pompájában tündököl a képed, akkor majd fölteszed. Szerintem az így. Maximum majd ha úgy fölrakhatod, szerintem is a folyamatába. Hogy így nézett ki félig, és akkor így néz ki teljesbe. Hát azt nem tudom, Dooms. Hát ezt kérdezd meg az Angel urat. Hogy mennyire kreatív volt a kép készítésében. Ami választásában. Minden színnél csináltam egy képet. Na hát akkor majd figyelj, majd akkor hogy föl tudod rakni. Azt akarom megnézni, hogy Ancient Magic, ez nem rossz, egy filmétréte van. Ó, hogy ez már 3-as mindegyik. Aha. Na várjatok csak. Jó, hogy ezt meg... Aha. A munkkal fost... Na várjatok. És még nem szedtem össze 29 trétet, gyerekek, hát rosszul vagyok. Knézel fúr. Imperium. Ez jó. Így. És akkor lehet... Third time charm. Na egyet kimaxoltam.
Ha kell szerezem a munkákat. Ó, tényleg. Nézd oda, kis surke! Itt, de aranyos! Egyem az uzáját. Itt a kis izé. Furkász, baby. Gyorsan nem is itt meg. Izéljük. Itt a kis hipogrifünk is. Ó. És akkor még tudunk még csinálni. Na várjátok, kéne még breedelni és egy csomó. Úristen, azt a Főnixet azt meg akarom ma szerezni, srácok. Van egy szarvóm is. Milyen egy... Na, egyébként felteszem a kérdést, srácok. Ki melyik állat szeretne, hogyha a nevét kapná? És akkor elnevezem annak a nevével. Úgyhogy lehet választani. Ez meg Jabberknak kell. Konfringónak nincsen izéje? Mi erősebb változata? Nincs mi? Knízel kell még. Dick has some exciting news to share. Mindjárt Dick beszélgetünk, csak ezt a... Meg akarom nézni ennek a Knízel. Azt a Knízelt azt szereztünk múltkor. Van valami debil állat? Hát... tessék, ez debil állat. Ez ilyen... Sötét, ezek a tesztrárok egyébként izék. És még eleve erről is van ilyen. Lehet választani, nézd meg, még ilyen kicsi is van. Majd egy Dodót azt szereztem, ugye, mind a kettővel. Jó, most ezek ide kerülnek a sötét helyre, most nem tudok mit tenni velük. Olyan buk. Everything's all right now. Egy Jobberknólok. Bár még itt egy Jobberknólok el lehetnek, nem? Végül is. Termesz, és készítünk pár izét. A Dodót. A Jabberknólt? Jabberknólt. Legyél Dodó? Jó. És melyik Dodó szeretnél lenni? Gondolom a férfi, nem? Na hát akkor Debbie Ranger-ül lesz a izé. Ő lesz a kék Dodó. Jó. Tessék. Még megsimizzük, hogy legyen boldog. Ad egy kis tollat. Ugyan nincs mit. Aki szerette lenni, nyugodtan mondja egyébként, szívesen elnevezem róla. Na, szereztünk. Az a baj, hogy ebben az erdős részben nagyon nem lehet 4 állatnál többet betenni. Ha meg kéne nekem egy toll.
Hát ha már itt vagyok gyorsan, akkor fejleszgetek. Az olyan, mire edett be a lókefe... Olyasmi. Olyasmi. Éppen most... Ja, most... Aha... Darky... tojást rakott. Csak mondom. Ó, gyere ide! Jaj, aha. Igen már. Most toigrizik még a izé, Darky? Pont kéne a tolla. Ki akarom tépni a tollát. Dodó van, meg aha. Az Whopper, az nem jó. Hát most lehet, hogy toigrizik, most azért nem fogom tudni. Mindegy. Majd legközelebb. Oké. Elmegyünk, beszélünk Dickkel. Hol vagy Dick? Dick! Dick has some exciting news to share. Köszi. Azt akarod beszélni. Na nézzük. Hello, Deke. Professor Weasley said you had an idea. Indeed, Deke does. Deke knows that you want to learn about all sorts of beasts, and Deke recently heard rumors of a phoenix nest in a nearby mountain. A phoenix nest? I wonder if it belongs to the phoenix Natty mentioned, the one Harlow and the poacher pack are after. Deke would not doubt it. If Deke has heard of it, surely the nasty poachers have as well, which means it could be in danger. Meg kell mentenünk a Főnixet. Well, I'd better go and rescue it then, hadn't I? Deke thinks so. So majestic a beast should not fall into such vile hands. Deke is not sure why, but Deke feels that saving a phoenix might help to make amends for what happened with Deke's prior master. Deke hopes that you are able to find the phoenix and bring it to the room where it will be safe. Nem. Gyűrűk urában nem volt Főnix. Nem. Már majdnem becsapta egyébként, de nem. Várjunk csak. Hova kell menni? Milyen messze kell menni? Ide kell mennünk. Ja, ez a Deke? Nem, mert ez házi manó, Angel úr. Házi manók nem voltak How nice to see you, my young friend. Mondd már. Gyűrűk urában. Azok ott van még egy troll. Jó. Phoenix Mountain, ide megyünk. Ide megyünk. Ez olyan, mint az a kis troll, vagy mi, amelyik tolja a drágaságot. Az a konkrétan mire gondolsz, az a gollam. De ő meg hobbitból... Hát ő is hobbit volt. Az ilyen két különböző faj. De van benne, hát most hasonlóság most. Nem tudom mennyire van. Mi van? Revelio. Could the phoenix be in there? Incendio. Jaj, megint bókok lesznek erre.
Én értem egyébként, hogy ilyen tök jól néznek ki, meg jó, hogy vannak ilyen pók részek benne, de egy idő után már nagyon túl van tolva. Ó, ez meg egy új pók. Várjál, ez valami mérgező pók. 8 legs is simply too many. Ja, fenn. Incendio! Christmas tree. Nem tudom, mi volt ez? Utálod a pókokat? Hát én sem vagyok odaértük, megmondom őszintén. Melyikben volt? Ja, izében, a Niohban is volt egy pók boss nő. De várjál, jó fel? Nem jó fel, nem. Jó fel megyek? Jó fel megyek. Ugye? Jó fel. Hopp, hopp. Igen, mert erre nem volt. What? No. Keep looking. Hát csak út, hagyd dolg. Much a single feather. Blooming bird. Oh, should have stayed at the castle. Oké, ez megfordult, tökéletes. Jeez. These were made to be skinned and eaten. Na, sikerült szerezni, akkor megcsináltuk a... That warrants a look. Confringo. Revelio. I shall get that goblin health back, hopefully from you. No. Your Revelio. Megnézzük, mi van ott. Némi rút. Revelio. Itt vannak. Incendio. Bombarda. Revelio. Bombartego. Nem meg akartam minden, de mindegy most már. Meg kellett volna adnom egy csomó cuccot. Aj. Én még nem is láttam, hogy gyűrűk urát nem jön be nekem. Hát de nem láttad a gyűrűk urát, honnan tudod, hogy nem jön be? Dooms, ezt mondd már meg nekem. Ezt meséld már el nekem, hogy van ez? Mert hogyha még láttad volna, és úgy belenéztél, és úgy nem tetszett, akkor azt mondom, jó. De ha nem láttad, és úgy alkotsz róla véleményt? Might I remind everyone that a wizard's sharpest... Ja, hogy belenéztél, akkor az más, akkor mégiscsak láttad, csak nem tetszett a... izé. Történet. Ha van ez így. Nem tetszett mindenkinek minden. Ó. Ez... The Phoenix! Ott a Főnixen! Gyere baba! Gyere baba! Nekem kell ez a It modell. almost seems as if it wants me to follow it. I need to find it before the poachers do. Nekem kell az.
Allow me to... Ne! Jaj, jaj! Jó, de... Majdnem leestem. Jó. Hú! Majdnem fagyos tettél vagy. Ha várjátok, jó fele megyek? Igen. 3 szintű? Nagyon jó. Én láttam egy részt, de nem. Idegesített a teszetoszasság. Háborújegyemen maradtam, igen. Haj már! Tele vagyok cuccokkal, gyerekek, tele vagyok. El fogom adni ezeket a legákat is, mert fölöslegesen tartom meg. Kéket az. Mondjuk legalább nem zöld. Pedig megvan a maga szépsége egyébként, Angel úr, meg kell hagyni, bár hogyha téged ezek a fantasy világok annyira nem fogjának meg téged, akkor úgy nehéz, igen. There it is again. Hol van? Revelio. Ez nem olyan láda. Aha. Ide? Incendio. Ha! És most így hogy? Mert az egy dolog, hogy ide... Ó, Istenem. Vagy, ja, ez mondjuk víz, mi? Ja, jó. Annyira mély, sötétek, hogy azt hittem, hogy az mély szakadék. Jó van. Arra mehetek tovább, ide arra van még pókveszély. Akkor ezt megnézzük előbb, hogy mi van erre. Incendio. Tudni, szerintem valami loot lesz. Nem a fantasyval van a baj, a Narniát szerettem, de azok a... Ja, hogy azok a hobbitok idegesítenek. Aha. Akkor nézd, hát most mondanám, hogy nézd meg a hobbitot, de hát abban is van konkrétan egy darab hobbit van. De a nagy része igazából törpökről szól, úgyhogy... Az meg egy jó erőzményfilm. De... Na hát... Jaj. De ha nem? De figyelj ide! Hopp! Not my fault you're a deadly great spider. Van valami még. Ja, itt van. Confringo! Defender! Igen, a Főnix madár térre megyek. Igen. Azt akarom megszeretni. Well, it isn't a little hypocrite. Confringo! You're not. Anyám, borogasson meg! Ez mi volt? Ilyet még nem is láttam múlva. You may want to. What have you done? Levioso! Damn you! Williams! Coward! Incendio! That was for Highwing. One less poe
adventure in the wizarding world. Megint arra vagyok lúttal, genyó. Jól elrepült. Hát figyelj, szerintem nem adja könnyen magát. De gyanítom, hogy szerintem a lelőhelyéhez fog vinni minket. Ezeket a zöldeket eldobom, mert most 60 pénzért nem fogom itt gyűjtögetni. Revelio. Van valami? Nincs. Viszont itt van egy... Confringo! Azt szerintem arra kell majd tovább menni. Incendio! Collection. És akkor ennyi volt itt? Revelio! Ennyi. Látunk. Lesz 200 csati pontod? Na. Majd... Meg ki kéne találni valami izéket, új csati pont felhasználásokat. Csak még nem... Nem jöttem el, mi legyen. De majd kérek segítséget. Ó, itt a Főnix! Hello. I'm here to help. I can take you somewhere safe. Megvan. Let's get you back to the room. Deke's going to be pleased. De várjál, nekem kéne... Revelio. Oké, de nekem van kéne még egy... nőstény is. Nekem kell egy nőstény is. Nem lesz nőstény itt, mi? Minden meglett a vadár. Na hogy nem, persze, meg a bavis hús Angel úr. This could prove dangerous if I'm not careful. Na mondjuk... Kamték... Nyugodtan beváltatod most is akkor. Ennyi erővel. Kész, hülye. Anyáda! Ez egy nagy pók, az meg! Haló! Bombarda! Expelliarmus! Incendio! Confringo! Defender! Confringo! Tego! Stupefy! Meg éppen, hogy rányomtam a izét. Haló! Rohadt! Utálom ezt a nagy pókot. Bombarda! Fúj! Most! Cursed fiends! Fú, emlékszetek, mennyit szenvedtem én ezzel a pókkal? Még alacsony szinten. Hát, szenvedtem. Csű. Incendio! Van. Van, csak azt tiltott átoknak hívják egyébként Angel úr. Van egy olyan halálátok, mint hogyha használók konkrétan meghal az állat vagy az illető. Igen, van olyan.
De azt még nem tanultam meg azt a varázslatot. Egyrészt meg azt nem nagyon akarom használni. Majd ha meg lesz az új kártya, szeretnék egy gonosz varázslót is csinálni, főleg egy mordekárosat. Majd akkor fogom alkalmazni. Még nem tudom, tehát még nem tanultam meg azt a varázslatot. Tehát, hogyha megnézed, itt van van 3 tiltott varázslat, ugye? Ez a szenvedés átka, konkrétan, amikor tényleg így... nem is szenvedés, nem ilyen kízó átok, inkább azt tudom mondani rá. Ez az Imperió, ez konkrétan magam mellé befolyásolom hát a mobokat. Konkrétan, vagy azt az egy mobot, akit akarok. És így megátkozom. Illetve van ez, amiről beszéltem, ez pedig a gyilkos átok. Látod? Ez konkrétan ez a meg tudom ölni. Csak most igyekszem egyébként egy olyan végigjátszást csinálni, ahol most egy good endinget akarok összehozni ezzel a karival. Meglátjuk. Hogy össze fog-e jönni. Azért nem akarok ezeket a tiltó átkokat használni nagyon gyakran, mert nehogy az legyen, hogy befolyásolja a... Bár nem tudom, hogy ettől függ-e. Ezt nem tudom, hogy ettől függ. Hát a gonosznak good ending, persze, csak most nem olyan... Nem olyan... végigjátszást csinálok, hogy most gonosz vagyok. Did you find the phoenix? Yes, Deke, and I rescued it from the poachers. I have it here. It's safe. Remarkable! Well, what are you waiting for? Deke cannot wait to... Na, és kiengedjük a Phoenixet. My heavens! Ott a Phoenix-tól, amit majd szerzünk. Wow. What a beauty! De ez nem most ezek nem ketrecek konkrétan, Angel úr, hanem ez egy külön világ. Tehát egy olyan, képzeld el most számodra úgy látszik, hogy mint egy izé lenne, egy ketrec, de közben meg ez egy nyitott, nagyon nagy terület, amit igazából... Professor Weasley and Deke were right to tell you about the room of requirement. Look at all you've done, and how many beasts you've rescued. A phoenix is safe now, because of you. I couldn't have done it without your help, Deke. Thank you. Deke is grateful for the kind words, and also grateful to have been of assistance to someone like yourself. Helping you do such good for so many beasts has given Deke a sense of peace Deke hasn't known in years. Deke will always be here for you when you need him. És akkor most... Aha. Na várjatok, most azt nem tudom, gyerekek, hogy... Ja, hogy az... Itt nyílt meg a... Akkor itt lesz a Phoenix. Na amúgy, most őszintés... Baszott jól néz ki. Esküszöm. Nagyon jól néz ki. És milyen jó kis zene van ehhez a környezethez. És van izém. De nagy. Nagyon bejön. Hát igen, jó a feltevésed, igen. Kéne találni neki egy párt.
És majd átkötöztetek egy-két madarat ide már. Akkor ne legyenek a sötétbe. Úgy vagyok vele. Most azért ezeket a színes izéket visszaveszem. Várjatok, azt mondja, hogy... I'll look after you. Meg ők, meghagyom még a izéket, hogy hagy. Meg kell nézni a térképen, hol... Egyáltalán van-e? Nem biztos, hogy van. De építgetünk mindjárt egyébként most. Meg lehet meg kerítést építeni, meg ilyenek, hippogriffs, tehát akkor... Ezeket meg lehet meg skinezni is. De jó. Na, elértük a 35-ös szintet. Franyó. A másik szoba azért 4 szoba van most jelen pillanatban. Melyik szobára van? Ez? Erre a szobára? Nem tudom melyikre beszélsz. Na most van egy sötét, van az a... Valahol voltunk, azt hiszem most 4 van jelen pillanatban. Jól emlékszem. 3 vagy 4? Valahogy úgy. Jó. Akkor megnézem az új területem, mert máshol nem tudom elképzelni, hogy van-e Főnix lelőhely, de lehet, hogy egy darab Főnix van az egész gamebe, baszki. És még láthatjátok, hogy mennyi összeszedni való meg ezen a részen. Niflden van itt. Munka van itt, az nem kell. Giant Purple, de az nem varangy, az nem kell. Testriál van itt. Ez lehet, hogy nem lesz. És még ezen a részen nem is voltunk, de mondjuk nem hiszem, hogy itt van ebben a állatok. De nem úgy néz ki, hogy találok neki párt. Ugye a Főnix arról híres, hogyha meghal, akkor újjászületik. Hamvaiból, tehát ez ilyen nem nagyon... Mondjuk a bagóly? Ez nem teljes mértékben bagóly az, ami nekem van, hogy most oda raktam. Nem tudom. Most ilyen igényeik nem voltak. Na, ennyi az idő. Oké, akkor kéne folytatnunk Sebastiannak a történetét. Ez. Hogy akkor most mi lesz a hugával, vagy most mit akar csinálni?
Nem kell vigyázni rá, vagy csak nem mennek szólni. Lehet. I'm not sure how I'd fare in a little place like this. Pont jó, mert itt van pont egy boltos. Nice to see you again. Köszönjük. Itt vagy még What do you egyébként, have for Leon? sale? Akkor What are we in the market for today? mondjuk nála van ilyen izé. Now, if you like what you bought, be sure to come in and see me again. Eladjuk, úgyse tudjuk használni. Na, Leontól nem kapok választ, hogy most mi van bele. Have I mentioned you're welcome to stop by anytime? Na nézzük, akkor beszélgessünk. Sebastian! A lost relic from a catacomb which requires a dark sacrifice. I know how it sounds, but if this can help you, it's worth the risk. Na most próbálj meggyőzni a Ugát, hogy... He helped find the scriptorium where we discovered Slytherin's spellbook. Very well. If Ominous will be there, I'll meet you. We don't have much time. Solomon wants to leave Veldcroft. Ja, a nagybátyja el akarja hagyni a várost. Leave? Never mind. You need to stall him. Buy us time, Anne. Please. I shall do my best. I'll be in touch. Solomon can't take Anne from Feldcroft. Where would they go? When would I see her? Sebastian. I can't believe my uncle wants to leave Feldcroft. Anne's going to stall him. She must. We need time. Time? For what? I've learned more about the relic. I cross-referenced Slytherin's spellbook with everything in the library on relics and dark sacrifices. That's when I realized something. I believe the relic will only work inside the catacomb. So we have to get Anne to the catacomb and then conduct a sacrifice. Seems risky. It'll be worth the risk. Our biggest hurdle may be convincing Ominous. And we'll only give this a chance if he's on board. And we have to keep all of this from your uncle. If he goes to the headmaster, we could be expelled. Let me handle Ominous this time. As for my uncle, he's not an Auror anymore. What he doesn't know, well, won't hurt us. Good luck with Ominous, until we meet again. I shall let you know when the four of us should meet at the catacomb. Look for my owl. See you soon. Próbálba rávenni a nagybátyját meg a tesóját, hogy mi maradjanak akkor. Miért érzem úgy, hogy még itt azért még lesznek még érdekes dolgok? Wonder if I'm safe to explore in there.
You made Thank you for your persistence and cleverness. I confronted Piers about it and he confessed straight away, the old rascal. We've agreed to let bygones be bygones. Don't forget to say hello the next time you're in the Three Broomsticks. Thrilled to be back there again. Huh. I take it this means you had some luck at the library. It took a few hours and some eye-watering maps, but I think this might be the cave Doran told us about. Impressive, especially with how little information he gave us. Well, I'm still not sure this is the cave, but it did seem the most promising. I stumbled across some folklore about a cave in the area that people avoid. Seemed the perfect place to hide something of value. I think I'm desperate for anything at this point. Well, we're here. We might as well have a look. Agreed. Menjünk be a rejtélyes barlangba I wonder még if ma. you'd go blind from staring directly at a moonstone. Ugye ezek holdkövet kell kihozni a kentauroknak. Még volt egy olyan küldetésünk van. You don't think the rumors about the cave are true, do you? I suppose we'll find out, won't we? Ó, pedig azt hittem, hogy elfelelök. Hopp, egy lega cucc, az jó. Confringo! Revelio! It's another aggressive one! Ó, banyag! Confringo! Glacier! Bombarda! Mariana! Flipendo! What is going on with them? Csöppet azért agresszív volt ez a varangy. Revelio! Ezt be lehet törni. Bombarda! Már mehetünk. Revelio! Bombarda! Erre is mehetünk. Nézzük meg, mi van ott alul. Jelzizés, várjál. Bocsánat. Confringo! Lumos. Lumos. Az csak fóverek. Voipers! I beg your pardon? This must be how the rumor about the cave started. The Fwooper's song is said to drive anyone who hears it mad. If the moonstone is here and so are Fwoopers, I wonder if it's being protected. Semmi. Jó, ott sincs semmi. Revelio. Accio! Ezt is gyors. Ja, de várjál, rossz. Nem. Nem figyeltem a szimbólumokat. Azt mondja, hogy az igen. Ja, ott van. Egy. Lumos. Ezt vissza kell vinni oda.
Hogy de örülök, hogy úgy van megoldva, hogy ha átmászik, akkor megszűnik a varázslat. Lumos! De most merre van? Lumos! Lumos! Jaj! Revelio. Azt mondja, hogy... Why am I not surprised? First the Fupas and now this. Oké. És akkor kell még... Hol van? My God. We need to find moths for those spinners. Lumos! Lumos! És nem tudom, hogy az oda mente. Jövé. És nem is vissza... De hogy vigyem át akkor a másik végére? Oj. Hogy oda ment az? Na ettől vagyok agyfasz kerülgetős. Azt ide kéne hoznom. Egyet. Vagy itt van valahol egy elbújtatva. És akkor nem kell ide odáig elvinni, mert azért nem lehet elvinni. Revelio. Lumos. Lumos. Már ott is fönn van még egy nagy láda. Az addig, hogy ezt nem lehet. De rá fogunk jönni. Akkor lehet, hogy akkor ez a kettő pillangó. Én azt hittem, hogy át lehet vinni egyet legalább. Akkor ez ide fog kerülni. De nem. Lumos. Lumos. Ja, hogy ide ment az egyik. Akkor ide jön a másik. Aha. Okay. Another obstacle. No matter. I'm sure we can work out a way across. Aha. Oda el kell jutni. Okay. Meg ide is át... Aha. Ott van örvény, most ezt elvileg, akkor elvisz egy másik helyre, nem? Gondolom én. Lumos. Próbáljuk előbb berakni ezeket a helyükre. Lumos. Merlin, it's beautiful. És akkor játszottam egyet pluszba.
Jó. You did it! Accio! I was hoping we wouldn't have to do this again. Fringo! Nyelvezel? Nem nyelvezik. Hagyma! Azt a mindenit, nagyon szépen köszönöm neked a raidet, szavaztok, hagyma nézzük mint mindenkinek. Köszi szépen a raidet, mivel játszottatok, meséljetek. Troján, neked meg nagyon szépen köszönöm a követést. Üdv itt nálunk, érezd jól magad. Meg is nézem mindjárt, aki nem ismerni egyébként, hagymúra tessék bekövetni. Kerbal Space Program 2. Wow, olyan izgalmas gémekkel szoktál játszani mostanság, azt szoktam nézni, mindig ilyen változatos vagy, így tovább. Ha a káosz eget verő, akkor a hagyma gyerő, így van. Jó, szeretem is a hagymát, úgy magát enni. Mármint nem a hagyma urat, csak a hagymát. Hogy ment a game? Mesélj, hagyma úr. Look, where the water's bubbling. How odd. Shall we take a closer look? Mondtam én, hogy You read my mind. van valami átjáró itt. Ő Troján érez jól magad. Éppen folytatjuk kis Rockforti kalandunkat, nagyon izgalmas. Számomra legalábbis. Merlin, it's even more beautiful close up. Oh. It's got to be here, I just know it. Ha, ott van valami égethető. Bombada! Vagy robbantható. Given what Fwoopas are known to do, I never thought I'd be so happy to see this many of them. I don't know. I've been listening to them for a while now and I'm starting to lose my mind. Very funny. I was just thinking how it's proof that poachers haven't been here, assuming this is where the Moonstone is. Which means we're one step ahead of them. Well, we found what we came for. Now we just need to bring it to the henge. Nek a vizét. Na, holdkövét. Most a kentauroknak igazából. Well done, Poppy. This did end up being the right cave after all. A good thing too. We need every advantage over the poachers if we're to get to the Snidgets first. We should do as Doran suggested and bring the Moonstone to the henge. No. I think I'd like to look around a bit first. I suppose we could spare... Arra vagyok kíváncsi, mit hagytam még We should leave itt? soon. The longer we stay, the more I want a Fwooper. Ott van még egy... kinyithatós cucc. Ennyire ne legyek maximalista még. Azt hiszem meg, hogy még talán itt a... de nem is tudom megnézni a mapot. Mi újság, Troján, hogy vagy? From the outside, you'd never guess this place even exists. I have a feeling that was the idea. Are you finished exploring? Na jó, menjünk akkor. Good. We still... Egy-két lootéval nem fog biztosra járni. Jaj. That's the henge, precisely where Doran said it would be. But now that we're here, I'm not entirely sure how to feel. We knew we were at the cave for the Moonstone, but Doran didn't tell us what to expect when we placed the stone in the henge. It would be better have to do with Snitch. Whatever it is, it had better have to do with Snidgets. The clock is ticking in that regard, isn't it? Jó. I think that's it over there. És oda kell helyezni a követ.
Várjál, hogy... Egy szakadék van előttem. How's your grand doing, by the way? Nothing keeps Gran down. She set up a caterwauling charm and threatened to make a coat out of the next poacher that set foot on her doorstep. I still feel terrible that they went there. Surely she'll be pleased you've gone after the Snidges. I hope so. Okay. Gran understands how important it is to protect those who need it. I think we can safely say we know where the Moonstone goes. Ó! Itt a bisi! Jó, ők elkezdenek konkrétan táncolni. Holdfénybe vagy... Ó! Oh! That was a mooncalf dance. Do you know how rare it is to see even one? They only ever happen under a full moon. Teljes Though I suppose the moonstone allowed it to happen now. Is the pattern they left behind on the ground normal? All part of the dance. No one pattern is ever the same though. We'll need to draw this one to get a better sense of it. Can't wait to tell Gran that I've managed to see not one but 2 mooncalf dances. She'll be jealous. You've seen this before? It was pure luck the first time. I was on Highwing or I'd never have spotted it. It was the night the night I met Highwing, actually I'd love to hear about how you and Highwing met. I'd actually like you to know. About 5 years ago, Highwing had been captured by poachers. At first they planned to sell her, but soon decided they wanted to kill her instead. More money, I suppose. I'd finally had enough. I freed Highwing and we ran. We'd flown for ages when I spotted mooncalves dancing below and we landed to watch them. It felt like an omen, a good one. A sign that the worst was over. What do you mean you'd had enough and the worst was over? You see, the night I freed Highwing was also the night I ran away from home. A poacher camp. I come from a family of poachers. Ó, tehát a gonosz varázslók ivadéka lenne ez a csaj? Why didn't you tell me this before? After all our time together. I'm sorry. I thought about it so many times, but Közben I'm rossz volt ashamed of who who my family is. I never fitted in, but the older I got, the more apparent it became. Gran tried for years to convince my parents to let me live with her. Suffice it to say, when I left with Highwing, I flew straight for her house. How brave. I'm glad you escaped. So am I. There were so many creatures I was unable to help when I was younger. Now that's all I want to do. Tehát akkor nagyon kicsi volt, még nem tudta megmenteni ezt a sok állatot, akit elfogtak ezek a pócserek, vagy én is gonosz varázslóknak mondom, ugyanúgy. Poppy, you're only one person. You can't save them all. I can try, and I've had a bit of help so far. I've never told anyone any of this, but I'm glad that you know. It's nice to have someone to talk about it with. Ennyire nem megyek be a részletekbe. I'm glad you told me. We should get back to Doran. He'll need to see the symbol, and we've got poachers to beat. No. If you collect the Moonstone, I can make a quick drawing of the symbol for Doran. Moonstone? Okay. Are you finished with the drawing? Just barely. I think the pattern's a bird. At least that... Didn't the journal say the key to finding the Snidgets lies in the moonlight? Of course! That's it! We need to show this to Doran. Not that I'd know where to find him at this hour. Perhaps we should head back to the castle and we can track him down after a good night's sleep. Agreed. I'm ready to leave if you are.
holdfénynél jön elő konkrétan ennek a Snidgetnek. Én nem tudom, hogy ez az aranycikeszre gondolnak, vagy valami másra. Erre még nem jöttem rá. No. Azt mondja, hogy... Work with logic to stop Ranrock plans. Azért nem fog most mindent megcsinálni. Szerintem ezt még megnézem. Aha, várjál, oda kéne följutni. Off on another adventure, are we? Jó. Some days are more difficult than others. Natty, is everything all right? There are times when my father's absence drifts to the back, but Hiányzik this az is apja not one neki, of those igen. times. I miss him. I Meg miss hiányzik he should a still be hazája. here. And it's my fault that he is. Hibáztatja, hogy még... Aha, hogy nem él már. It's not your fault, Natty. There's nothing you could have done to prevent it. That is what my mother says. But he died protecting me. I find myself reliving the moment more often than I would like. I believe I would feel less helpless if I could truly put an end to Harlow and the rest of Rookwood's miserable lot. Each day they remain free, they do more damage, leaving people like Archie Bickle to suffer the consequences. I agree, Natty. We'll get them. I've never seen someone so... Thank you. Bosszút akar állni. Akarom mondani, hogy meg akarja állítani ezt a Harlowt, meg a Rookwoodot, ugye a főgonosznak a csatlósait, hogy még több kárt okozzanak az embereknek a életébe. Arról szólt a fáma. Aha, és téged meg hol talállak? Hú, azért itt lesz majd dolgom ebbe az új területen, nézzétek meg mennyi. És ez meg ott van a világ vége 2-vel. Na jó, hát azt majd, hogyha felfedeztem azt a részt, azt nem akarom előtetni. Csináljunk meg még ezt mondom, egy darab főquestet. Azt szerintem én mára, szerintem, nem tudom, lehet, hogy abba hagyom majd. De úgyhogy nézzük meg még ennek a főquestjét. Jaj! Úgyis elég olyan hosszú az a game. Tényleg, hogy szinte mindent megcsinálja, az már belemegy egy jó 70-80 óra. Indeed, your field guide. You should know better than that by now. We've all told you before, and look what happens when you don't listen. Merre kéne mennem, erre? Ó, troll! Confringo! Bombarda! Aha, au. Ja, várjatok, még vannak még... Ez így nem poén, mert... De még vannak itt... Jój, basszd meg, és most leesik az FPS-em is, tök jó. Imádom ezt. Jó.
A kis kezd. That was me. Protego! Nézd meg. Anya van, amit a Ruszti. Ez a... Just you wait till I'm on solid ground. Hát így nem tudom... Nem... Meg van őrülve. Konkrétan a... Na, talán most jó lesz. Ó, be akart. You can't stop students defeated our encampment in the town. Haló ember! Vagy troll vagy, mi vagy már? How did you survive our encampment in the cursed mountain? That's the student who stopped us and fell from. Never seen a wizard? You're one who released oaks. Bombarda! Expelliarmus! Protego! Expelliarmus! Bombarda! You won't get away with that. Oh, Deeper! Incendio! You've managed to thwart a lot of trolls for a student. Confringo! Repulsor! Someone's here. Glacius! Repulsor! Confringo! Defender! Bombard! Expelliarmus! Bombarda! Defender! Jó. Megvan a 33-as szint, GG. Bravo, szépen haladt, te is, jó van. Képzeld, nem tudom itt voltál, de meg lett a Főnix madaram. Revelio! Nem tudom mennyire hallottad, vagy nem. Repulsor! Defender! Confringo! Na, akkor elvileg... Ott be tudok venni végül is. Halló? Could be some of Ranrock's loyalists in there. Főszedem, mert ezek HP potihoz kellenek ezek a horkrumpok. No sign of Lodgok out here. He must be in... Hallasz mindent? Jó, akkor. És hol tartasz, még küldik be, Grabó? Ja, köszi szépen. Look at the size of this... Something seems wrong. This place is teeming with Ranrock's loyalists. I have to keep my... No! I will make you pay.
Revelio. Ezt ki lehet nyitni? This cart ought to get me deeper into the mine. Ó, na jó! But I'm in the driver's seat this time. Ez mi? Something seems wrong. How deep will this take me? Ranrock's gonna be pleased with our progress. Na jó, ne. Who was on that car? Join me a hand with this part, will ya? Azt a genyó. That has to be the end up ahead. Vagy még így lehet még utazni is, de ez kurva menő, esküszöm. Na ez lesz ez a game, amire azt mondom, hogy kér a DLC-et, Ista megveszem, baszki. Ista. Hát milyen látványok vannak már benne? Á. Nagyon jó. Jó, RPG szintre azért van, ugye, hogy azért sokat dumál, meg vannak, ugye. Nem mindig folyamatosan nagyon izgalmas részek. Már akinek. És külső. Engem megvett. Ja, itt a mögöttem is van, jó van. Was that your best? Who do you think you are? Én értek. Stupid to come here. You are postponing the examination. Annyian vagytok, haló? You won't stop there. Kill spells glance off it. Not quite. Én ezt lehozom, én nem akarok oda felugrani. Inkább lehozom. Ja, de várjál, az oda kell le. Ó. Ez is egy újabb járat. Fire and Vice fölkülgezés most. Nekem mondhatod. Fire and Vice. Alohomora. Revelio. Confringo. 33 pénz volt itt konkrétan egy 3-as szintű... Revelio. Nem áll. Zárra. Ez egy kicsit... lehangoló. Na mindegy. Aha. Oké, itt meg lesz itt egy ilyen kis miniboss. Majd fölötte. Ma? Potival már megint nem állok jól.
Revelio. Descendo. Wingardium Leviosa. Enjoy suffering, will ya? Aha, itt le kell menni. Revelio. Ja, most így jutottunk be hátul. Aha. Még nem tudtam kinyitni. Ugye? Nem. Ja, de. Incendio. Na de várjál. Nem kéne még... Ez hol vezet? Arra kéne menni, de szerintem le a boss, valami a boss fightra meg ott kell menni. Aha. Over here! One less human to worry about. Confringo. Glacius. De jó lenne, hogyha nem esne rá a döntő. Confringo. Defendo. Don't do that again, I beg you! I can do this for hours! Revive this, my gun! I won't rest until... Confringo. Just here! Confringo. Bombarda. Ezt, igen, ezt elbasztam. Confringo. Defendo. Confringo. Az gyönyörű dobás volt. Confringo. Glacius. Bombarda. Expelliarmus. Protego. Jó, ezt akartam. Defendo. Descendo. Marissa Melisi. Bombarda. Expelliarmus. Confringo. Defendo. Expelliarmus. Confringo. Defendo. Should think I found that in London. Csak hogy ez sem maradjon ki. Revelio. Ó, ott még van egy nagy... Ja, várjatok, az láda, mi?
oldalát. Ja nem. Ez csak sima láda. Ezt szeretem, amikor lega tudsz akar adni. Revelio. Jó. Incendio. Revelio. Remélem nem hagytam itt semmit. Jó, és akkor most elvileg jók vagyunk. Arra mehetünk, és akkor mehetünk vissza. Ranrock is here. I only hope Ranrock doesn't cross paths with him. Bombarda! Okay. Arrested the momentum. Right not to be worried about you. Kínoznom kell egy enemit? Ja. Crucio! Where does this one lead? Possibly to the path, I suspect. Pity, not quite. Finger! Confringo! Ja. Glacius! Bombarda! Ja. You only have Ranrock to blame. These devices run on steam power. Revelio. Okay. Le tudok venni, de itt van egy lépcső még lefele. Ja, csak pénz, ja, meg egy láda volt. Pénze. Az nem olyan biztos. Meg kell találnom a goblin barátunkat, a Lodgót, nevezetűt. Another drill is complete. The wizarding world will crumble. I can end this right now. I have to destroy the duelists. Bombarda! I've been taught who's the inferior being. Confringo! Defender! Ja, hogy itt még van troll is, egyem az ádat. Ó, banyák, ez most lehet, hogy szopolni lesz. Egy HP-ba. I won't run. Take her!
Hát, ezt nem hiszem, hogy olyan közel vagyok hozzá. Hát ez már nagyon a... Ez nagyon ki volt számítva. Azt a mindenit. 33 óránál jársz? Na, az szép. És szépen takarítasz is, vagy csak a... Gondolom azért te takarítasz. Nem? Tehát mindent meg szeretnéd csinálni, amit lehet, gondolom. I have to find a way to stop that drill. Ne, jó van, helyes, helyes. Helyes. Hát te mondtad is, hogy boxos karaktert akarsz csinálni. Na várjál csak. Oké. Revelio. Bombarda. Biztos jó ötlet. That is unfortunate. No matter, we will build another. I found this one lurking outside. Lord Gok, come to make amends, little brother. I came to stop this. What is this you've brought me? Elárult minket. It cannot be. All this time, you knew where it was. Are you all right? I'll never understand you, Lord Gok. So gullible. That witch did not consider you an equal. She, like all wizard kind, sought only to use you. You're wrong, Ranrock. The young ones are especially deceitful. They are taught to hide their disgust for us, as they exploit us. Astonishing that our ancestors ever trusted each other. All this time, looking everywhere for the final repository, searching in vain for Bragbor's last journal. Wasted my time chasing a child. And my little brother knew where it was all along. But now, I don't need you. I don't need any of you. I was bringing it to you. You are a traitor to our kind! Avada-kedavra! Hűha! Wow! Poor Lord Gok, dead by his brother's hand. No wonder he tried so hard to reason with him. Mármint... Now to get out of this blasted place. Gyakorlatilag csinálni travereket, tudod miért nem enged át? Meg szerintem az még küldi ezen kötve, és addig még nem... Ott még nem tartasz. I'll send word to Fig to meet me in the map chamber. He and the keepers need to know Ranrock has that journal and knows where the final repository is. Aha. 3 quest van hátra. Jó, hát ez srácok, ezt a következő streamre hagyjuk. Lehet, hogy a következő lesz az endgame.
majd úgy belövöm. Gondolom ezekre a területekre mondod, ugye? Ami itt van. Mert ez konkrétan ma engem is egy ilyen ménküldő után, ahogy mentem lefele, akkor tudtam elérni. Bár mondjuk belettem volna, csak akkor nem lett volna ez ugyanolyan. Na, srácok, akkor én már búcsúzom, szerintem az így 5 órának elég volt mára. Szerintem is ménküldőhez van kötve, csak úgy könnyebb lett volna ugrani. Hát persze, könnyebb lett volna ugrani, azért is mentem, nézd meg így. Konkrétan, ami itt volt, én azt mind... Ez egy kivételével itt ezt nem tudtam még belőni, hogy hol van. De szerintem lehet, hogy ezt így körbe kell jönnöm, és ott lesz bent, vagy pedig bent a hegyben, nem tudom. Az majd kiderül, úgyhogy... ez meg a jövő zenéje, viszont majd én offline majd itt elkezdem itt kitakarítani szépen, hogy itt ne legyen annyi kencefice, meg még itt, azért még itt vannak még takarítani való ilyen treasure-ök, meg ilyenek. Úgyhogy még az is még várat magára. Na, legalább a sötét varázslókat, akkor azt mind kihúztam, az tök jó. Még megnézem, hogy mik vannak még. Négy darab papírka hiányzik még, hogy meg legyen a íze. 4 darab. De legalább megvan a 3-as szintű. Tehát az zárnyitó, aznak örülök. Úgyhogy, ja, srácok, úgyhogy dobállak át titeket. Ne menjetek még sehova, kérlek szépen. Pihedihez átdoblak titeket, jó? Tessék beköszönni hozzá, nagyon szerethető, nagyon jó kis streamer, úgyhogy további jó szórakozást kívánok nektek, és holnap jövünk, valószínű ezzel, de majd meglátjuk. Úgyhogy mindenkinek jó pihenés, jó éjszakát, jók létek, szevasztok!